Na mi van, macska?
Jó. Miután túléltem a macskának a támadását a mai napra... Igen, segítek a cicának, tessék. Szóval, még egyszer, miután én tudom a macskának a támadását a mai napra, üdvözlök itt mindenkit szombaton délután, amikor Baldur's Gate 3-mal térek vissza. Ugyanadjából ott hagytuk abba, hogy a Goblin tábornak a vezetőit, igazából Zsitefet és egy bogármedvét megöltünk. És elkezdtük belülről kitakarítani a tábort, ugye kiszabadítottuk Volót, aki, vagy Volót szerintem, aki egy bárd volt, és a segítségünket kérte. Továbbá kiszabadítottuk a kanzónak egy túlélő tagját, aki itt volt bent a táborban. Ezen kívül még beszélünk én a Goblinnal, viszont vele ezt nem tudjuk. Mi? Ő halott? Egy pillanat, valamit nem értek. Szóval beszélünk ott egy Goblinnal, és nagyjából tudtuk abban, hogy ugye itt elkezdtem kiútolni a hullákat, ennyit befejeztem, és tulajdonképpen itt a hátsó, nem tudom én, kincses tárat kezdjük el majd átnézni. Nézzük, mi van itt a treasure chestekben. Infernal Iron. Kirobbant belőle az arany. Szóval van még egy Infernal Ironunk, ami alapvetően már a második Infernal, amit majd fel tudunk használni, ugyebár az Infernal Engine megjavítása után a csaj melkasában. Kaptunk egy cipőt. The weather dashes take the similar action during combat, they gain momentum. Oké. Strength saving to... Igazából az, hogy advantage-et kap a melee attack trójára, amik kettőnél többen vannak körülött, az érdekes. Evocation, cantrip, voice of the circle. Igazából jó. Az az érdekes kérdés, hogy neki ugye plusz egy AC-s cucca van. Neki milyen van? A rage-et hamarabb befejezi, akkor viszont megföldezzük neki ezt a... ez heavy? Pillanat. Milyen armor? Milyen armor vagy? Semmilyen. Az üzének nincsen nehézsége. Oké, a Cassienek nincsen nehézsége, viszont az azt jelenti, hogy mostantól a barbárunknak mindig advantage lesz, hogyha kettő vagy több ellenfél van körülöttem, miközben harcol, az a harcok nagyjánál. Ami még hátra van, hogy itt van két test, akit vissza tudunk hívni a halálból. Na most ez, amit nem tudok, hogy ez hogy fog sikerülni, mert lehetséges, hogy vagyunk a gyilkosaik, az pedig nem lenne túl jó. Azon gondolkoztam, hogy van Disguise Self spell, amivel ugye tulajdonképpen át tudjuk változtatni azt, hogy mi hogy nézünk ki, meg hogy mi van velünk. Azt nézem, hogy van -e esetleg Disguise Self-em. A válasz az, hogy nincs. Na jó, hát megpróbálunk itt a G-rel egyet, hát ha... As the corpse rises, your parasite squirms in recognition. That thing is burrowing through my brain. Az nem jó. There's no doubt this creature is responsible for your parasite, and it's waiting for your questions. Fractured images fill your mind. Curved drow blades, crude goblin torches, gnoll teeth dripping blood. You see other mind flayers arranged in a serene circle. Absolute unity. Most már biztos, hogy az abszolút egy Elder Brain. Azt mondja... You watch through the creature's eyes as it curses the starborn slaves. They want the ones from the ship. Darkness and sun, barely contained. Okay. You see dark tunnels lit by noxious pools of brine. The darkness spreads through the earth. The skies open and nautiloids pour out of a void that consumes the stars. Super. You see the tadpole in the mind flayer's hand. Not a parasite. Perfection. Rebirth is sloughing flesh. A new skull housing cold, sharp intellect.
You see Draw Ragslin writhe. A tadpole clings to the Mind Flayer's fingers. The Goblin King bows, obedient. The flesh of his tribe becomes the flesh. Hogy mindenkiből itt akartak csinálni Mind Flayert. Corpse twitches, then collapses again. It will speak. Jó, hát valamennyit megtudtunk tőle, de igazából semmilyen komoly információt. Lássuk, ki lehet szedni valamit ebből a Dror Ragslimból. Vagy látom, igen. Corpse regards you lifelessly. Regards you lifelessly. Ez egy nagyon jó információ volt. Beast rotten, looter, warg pens, absolute binds, obedience. Hát ez nem volt túl sok info. Jó, akkor... Igazából vannak még ilyen óriás pókok itt lent, amikkel majd szerintem beszélgetnem kell, de ott még nem tartunk. Itt láttam volna goblinokat legutóbb, hanem van... Look at where the absolutes love gone. De hogy volt? Dead. Thanks for breaking me out. Ő kint volt? Gonna find me a new tribe. One that appreciates. Ezt nem értem, hogy működött, de mindegy. Ki lesz elröhögve? Crusty road. Put 'em up. Watch this. Let's go. Nagyon úgy ő nem esett le. Got to move. All right, Karlak, it's go time. Szuper. Jó, és... van még valahol bent? Igen, még kell bent lenni oda a goblinnak. Ha jól emlékszem, az... Patkány, te tudsz valamit itt, patkány? A longing for stirs a light here, in the tight space beneath the floor. Have to keep going. Jól van. Igazából még ugye bejáratnál vannak őrök. Meg a kinti tábor van, de tulajdonképpen mindenkit szabadítottunk. Nem. Még volt egy ajtó. Még volt egy ajtó. Mégpedig... ott, ahol a... Nem a dró volt, nem. Hanem a dró mellett volt egy goblinnyi... nem egy... Egy őrszobányi goblin itt. Ott van egy ajtó még. Mikor halt ő meg? Ő mikor halt meg? Legutóbb élve hagytam itt. Scouting. Tieflings. Don't fight. Says a toughest in the tribe. Priestess gut. Powerful. Ragslin. Waterfall.
Bridge. Boss Rexlin. The spell's power went. Szóval a játék úgy kezelte, hogy ő meghalt, mégpedig a táborban. Mert ezt a beszélget... Na mindegy. Ez egy kicsit érdekes volt mondjuk, de... Egy kicsit ez így érdekes volt. Most tudom, hogy ő miért halt meg. Én tudom, hogy nem öltem őt meg. Na mindegy. Hát, hogy alapból meg kellett volna halni, amikor megtámadtuk a drót. Nem tudom. Ott vannak szarkofágok, amiket nem lootoltam még ki. Hello, patkányok! Egy szarkofág. Egész csont. Még egy szarkofág, még egy egész csont. Come on, let's go. Where to? See? It squealed! Hit it again! Keep your hands steady, 3. Again! Again! Mate, we're juicing it up. The beast came in here with those robbers, killed Dink and Mince too. Gondolom azok goblinok lesznek. Serving it to the wargs. And it makes funny noises! Ti tök hülyék vagytok legalább. Look, you'll see! Give me that rock! I'll show ya! Oh, you're all A shiver runs across your. But I w- one. That's a true soul you're talking to. Sorry, Mum. The bear sizes you up, wary but not yet attacking. Na, azt mondjam. Hoppá, jött egy pók. Ennyi AP van, amelynek 36. Jó. Ugye merőt azért szabadítjuk ki, mert többször elmondta a főnök, hogy ugye az elfogott adventurer, akit kiszabadítottuk, az elmondta, hogy a fődruida medvévé változott. Tehát egyértelműen a medve az a fődruida. Aye, aye. Swords meet sorcery. Mert ez Conjuration. Ray of Sickness az, ami Necromancy. Meg a Bone Chill az, ami Necromancy. Hülye vagyok. Ezeket volna, mindegy. Hát az ajtó az zárva van. Have to keep going.
Hát Szotyi, nem igazán, de üdít jó szokozásokat. Örülök, hogy itthon vagy, és nagyon jó pihenést kívánok a hétvégére, remélem sikerül kicsillelni magadat ezen a nehéz adáson. Hogy mint csak 50 mennyit pihenni, vagy inkább visszarázódtál az életbe, a macskák terrorában, vagy mi a helyzet? Rezdem. Mert mint tudjátok, a vorgok kifejezetten jól tudnak letartóztatni. Nem. Kinek? Sikerült mellé nyúlnom, csodálatos. Roll in my favor. Ma mindennel mellé ütünk napban. Nagyon szépen köszönöm. Gone with the weave. On the double. Heating up. Már alig várom. Tényleg, holnap megyünk majd, mi a fenem, Ludival fallabdázni. Akarsz jönni? Akarsz jönni, és vagy akartok jönni? Ebből valamelyik igaz-e? Ebből a két állításból? Nem megütni akartam azt a szerencsétlent. One can't always be a gentleman. On my honor. És külön 1 HP-ja maradt. Now this is my happy place. So that's progress. Pardon the viscera. One should cherish all of nature's bounty, but goblin guts are quite far down the list. Valóban. A bear without knowing if it would savage you. A true friend of nature, or perhaps a lunatic. Mindkettő. Either way, I owe thanks. I am the druid Halsin. Yes, but just Halsin will suffice. Unbecoming to demand honorifics from the one who saved my hide. I must admit, I didn't expect anyone would come to my aid. Who in their right mind would infiltrate a goblin-infested temple? Unless... that look in your eyes. I've seen it before. Are you feeling all right? Ugye? Oak Father preserve you, child. You're infected, aren't you? The Mind Flayer's spawn. Yep. But something's different. You're aware of the monster inside you. You don't bow to the Absolute like the true souls do. How is this possible? Egy furcsa nő az álmomban azt mondta, hogy megvéd attól, hogy átvegyék fel az irányítást. Pappáncéja is. Perhaps. But I wouldn't want to place all my faith in blind luck. It's no coincidence that you found me here, I'll wager. You're after a cure for this parasite. Meg tudnám köszönni. Parasites for a while now.
Ever since I discovered these so-called true souls are infected with them, Aha, someone is using very powerful magic to modify these tadpoles. They're using them to exert control over the infected. A holnapi napon, Say, mivel 8-tól nyitnak, és este 10-ig vannak nyitva, ezért igazából reggel 8-tól este 9-ig valamikor. Szóval... Szóval mikor? Mikor? Ember! Akkor mondjátok! That must be where these enchantments are placed on them. And it's where you'll find your cure. Oké, honnan származnak? Moonrise Towers. Rendben van, akkor a Moonrise Tower a következő célpontunk. True souls come out. Given that all of these true souls are infected, it has to be the source for this magic. If you want to find a cure, you must head there and discover how the tadpoles are being manipulated. Like. Gladly, but first I must return to the grove. As you made short work of the goblins' leaders, there's nothing stopping me. Come join me in your own time. I can see to some matters there, and we can discuss what comes next amidst more bucolic surroundings than here. Oké, szóval ő patkányként elfutott innen. Jó. Akkor mehetünk. Rendben van. Akkor egy pontos infót majd dobsz, és akkor foglalok egy termet. Vagy tényleg, még annyit írtok már majd meg létsz, hogy hány termet foglaljak mennyi időre. Azt még dumáljuk le. Aztán annyi. Jó, szóval a druidát kiszaporítottuk. Ő ugye a druid a Grove-nak a vezetője, aki hát kvázi el lett fogva, és ha most jól értettem, akkor... Ha jól értettem, akkor majd segíteni fog nekünk abban, hogy ott rendítik a dolgokat, és azt mondta, hogy utána jönni fog velünk Moonrise Towerbe. Ugye, ami a következő, hát nem tudom én, információforrás lesz. Na most azt kell megtudni amúgy, hogy vajon a Dead Elf. Mi van itt egy Dead Elf? Ő mit csinál? Decaying legs protrude from the hole. A failed escape, it seems. Nézzük, hogy mi történt vele. Hát, mindent tudok. It seems the tunnel Tudom, collapsed dig and suffocated him. A crooked heart is embroidered on his left shoe. The body comes loose, revealing a tunnel. Perhaps you can escape where he failed. Na jó, ki vagy te? Biztos, hogy téged nem én öltelek meg. Hát ez... nagyon jó. Akkor a családod is veled volt? Elég kellemetlen. Milyen aranyos tőle. Megértem, hogy miért akartál menekülni. Hello, Evans, üdvítjük szórakozás, remélem jól telik eddig a hétvég és szórakozásának a streamhez. Ja, hát ez van. Nem tudom, hogy hova akarná beásni magát. De olyan mértékig nem is igazán. Annyira nem is érdekel. Még megnézzük ezt a két szobát, ott van még egy láda, hogy látom. Mondjuk
Hol mennék be, hogyha... Jó, lehet, hogy próbálom beleásni magam, az aztán meghalunk maximum. Oh. Megtaláltam az elf többi darabját. Jam. Szent Camp. Valami érdekes. Nagyon merjük innen hova jutunk. Bár... Egyetlen kijutnánk innen vajon, vagy valami olyan helyre fogunk vele elásni. Itt alapvetően itt lenne valami, ezen túl csak itt van valami más is. Hol vagyok? What am I to do? Tunnel's still blocked. It'll take a bit more effort to clear it. Gondolom, hogy egy izé kell oda. Smoke fire bomb. Here goes nothing. Cursed to put my hands on everything. Tévedtem. Still blocked, but should be easy enough to clear. Ja, és értem, és ide jutunk ki. Oh! Kék gyűrű, grant resistance to poison damage. Oké. Dream, animal friendship. Oké. Jó, oké. Jött elvittem, mert akart. Értem. Gratulálok az új szőnyegekhez, használd őket egészséggel, az inkhez is, és az új Bluetooth-os transmitterhez is. Úgy tűnik, hogy produktív volt a bevásárlása, hogy elvitted. Édesanyád, hogy legyen egy kabátot, és te beszerelsz új dolgokat. Használd egészséggel őket. Mindent is. Jó. Akkor 10 szotyi. Hagy röhögjelek ki. Toenail tasting trout hole. Allow me to demonstrate. Sajnos mellé csilleltem. On I go. Red Bear Chimblackie.
Ez a boncsill, ez 70%-ra nem működik. Mondjuk a legvakabb ember 70%-ra konkrétan. Így van, teljes mértékig, Szotyinak igaza van. Akkora illegalitásra fogunk vonulni holnap, hogy ekkora illegalitásban nem is lehet vonulni. Illegális ekkora illegalitásban lenni. These boots have seen everything. És nem tudtak ki beszólni. God, it's hot in here. Under their noses. A rough tempest I will raise. Semmi. Gél képtelen bármit is eltalálni. Nem tudom, hogy mit csinál. Itt van a csatában, az biztos. On my way. Need to find a way forward. The hammer's gonna fall. The witching hour. Step by step. Úgy az aki már teljesen védve van, szóval nyugodtan. Szuper, végre! Teljesen védve vagyok az illegalitásban, ez az. Let's cook with fire, baby. Concentrate. Jó. My faith will guide me. I need to keep going. A végtelen illegalitásban védve vagyok. Ez egy örömteli hír. Jó, akkor tovább kifelé. If not over, then through. Na hát ez tömeg lesz. What fools these mortals be. Oké, lássuk, hogy kezdünk. Forever, pal. Úgy kezdünk, hogy... Mérgelődés. Boom! Jó, a két ilyet kiszedjük, aki előttünk jön. Ó, még négyen bejöttek harcba. Hát ez tömeg. Jó. Oké, Shadow Heart, légy szíves, csinálj már egy olyat nekem, hogy vagyunk. Nem. Shadow Heart még nem jön, Gale jön. Azt mondja, hol egy olyan, hogy... Nem látom. Itt van. Kaboom! Ugye ebből nem az egyen volt. Ebből az egyen volt. Where do I go from? Majd ilyet, majd most ezt megtudom máskor. Figyelj már te, dagadtokre! Fuck yes. Need to stay focused. Shadow Heartot hátra küldjük. És... így né. Vágtál egy fejszét!
Ne, Gélt ne bántsátok már, szegény Gél. Legjobb az, hogy a többi néző is... De menj innen el! Fenéken foglak csapni. Hey, miss. Jó, szóval... Csöty. És csöty. Nothing will stand in my way. Jó, te ki vagy röhögve. Oké, figyelj, kedvem, kéne healelni? Van nem azért a felfigyelőszer, de az egy nekromantik volt, nem? Az van nekromanci cantrip, nekem healelnem kellett volna egyet, vagy healeltem egyet? Én nem figyeltem. Mindegy, mi ez? Ray of Fear. Right hand. Oké, ez tökéletes. A harcban a kamera az néha nem tudja, hogy mi történik. Az nem volt okos, hogy nem próbáltam elfutni. Az nem egy bölcs cselekedet volt. Jó, szóval... Te szutyok! Erre lementette azt, hogy ő egy szutyok. Felháborító. Count on me. Death is but a word away. Nem hillel, pedig hillelnie kéne a nekromantának. Én emlékszem rosszul. Az, hogy én emlékszem rosszul. Ez van. Igen. Valaki agresszív tépózolt. Láttam, hogy valaki itt agresszív tépózol. Ez valamilyen goblin rituálé lehet, ami ide fönt van folyamatban. Buborékol a fejük, és agresszív tépózolnak odafönt az emeleten az ellenfelek, nincs több kérdésem. Őket észre se vettem, azon egy igazság. Hát itt van Xerox, a megalőrkör. Inspiráltam magamat az, hogy írtam egy egész, nem tudom én, kocsmát konkrétan. Ez az agresszív tépóztető, vagy ez mi ez? Futkosodott az imént vala. Ők lefeküdtek. Ők nem.
Looks like the booze got the better of them. They're practically unconscious. Get me up, would you? Secrecy above all. Fool, damn you. Let's march. Cry about it. Nem, Szotyi, hozzá se nyúltam. Le se töltöttem konkrétan. I won't give in. Tehát hozzá se nyúltam. Listen up! Begone! Putrid boy! I don't fancy their chances. My faith will protect me. On the move. Cutting to the chase. Ow. Poor fucker. All's well that Loose brickwork. Best not lean against it. Better take that. Valamilyen lyuk. Mivel gondolom megint csak kicsi kőártókba be tudnánk menni. Legalábbis azt hinném, de úgy tűnik, hogy nem. Oh, Potion of Greater Healing. Örülök, hogy nem ezt vágtad hozzá. És sima healinget. Magical Wave, Introduction. Egy kicsit visszafogom a lootolást, ami tudom veszélyes, de hát ez van. Oh. Van valami út arra. Érdekes. Oké. Sport szerver emótját megtartod-e valahol egy minőségben? Nagyon jó kérdés. Meg fogom nézni stream után. De azt hiszem, az emót, az neked megvan a sima felirat, annak az átszínezése. Amennyire én emlékszem rá, de nem merek erre megesküdni. Just check for anything useful. Kolbász. Meg fogom nézni, rendben van, megígérem neked, hogy amint egy kis szabadidőm lesz, megnézem. Miért most nem érsz rá? Na, jó van akkor. Örülök, hogy hazajöttél. Nem.
Ez, hogy can't reach, ott egy létra! Itt egy létra! Hát én nagyon szeretlek, de ez miért lopás, ami itt van? Jó, és akkor most jön a könnyű rész, csak egy pár hullát kell átnézni. És mindjárt kell majd egy mosdószünetet tartanom. Most igazából a fő kérdésem, ami előkerül, az az, hogy ugye őket a varázsló ölte meg, és hogy vajon ki fog tudni velük beszélni. Jó. Onward then. I'll grab that. Még van egy adag goblin visszafelé. Shouldn't have wished to live in more interesting times. These boots have seen everything. Ott van fent egy láda. Meg egy zsákutca. Elkezdek fölsétálni? El. Jó. Uff. Might be useful. Jó. Hát, akkor most jön az a kérdés, hogy mivel ugye a varázslónk ölte meg őt, meddig tudunk-e vele beszélni? Igen. The corpse regards you lifelessly. Brynna, faithful servant.
Serving the absolute. Na, hogyan haltál meg? Aha, sehogy. Our leader, our goddess, our future. Nagyon jól beszélgettünk veled. Viszont téged megpróbálok majd géllel behúzni. Ki vagy te? Strongest of our tribe should be boss, but draw Ragslin, hobgoblin, towering, magic. They'll pay absolute. Ki ölt meg téged? If I had, would have. The spell's power. Szuper, tehát nem látta a druidát. Hát ezen teljesen vagyunk lepődve. Egy goblinski. Úristen, mennyi kaja van itt. Jó, akkor mindjárt nézzük, hogy mi vagyunk encumberedek. Jó, állj, hogy nem működik. Valamire belassít minket éppen a hülyeséged. Send to camp. Mit tudja terhelve? Jó. Blades always sharp. What do we have here? Mondjuk ez roasted dwarf meat? Nem. Drop item. Én portbait akarok kenni, nem törpét. Meg sem merem kérdezni, hogy olyan lehet-e kannibál karaktert játszani. Jó. Jó. És akkor felszadok ide. Még a karakterünk felmászkodik, gyorsan elszadok mosdóba egy pillanat és jövök vissza. Jövök vissza mindjárt, meg így elnézek valakire. Hogy megint le legyek szídva, mint tegnap. Jó, még nem leszek leszídva. Egy pillanat türelmet kérek mindenkitől és jövök vissza.
Na, elnézést. Vissza is értem. Jó. What? Nem sikerült fölmászni, úgy látom. Jó, próbálkozunk ezzel újra akkor. És ugye én mondom, hogy merre menjetek. Ők ugye egy csomó helyen eláskáltak ládákat. Itt valamerre menni, ugye csak egy ilyen... Never a dull moment. With a flick of the wrist. Moving ahead. Ahogy túl jött terhelve. Jó, hogy áldjon már meg játék. Mi ez? Bet that will fit in my pack. Jó. Hogy állunk utcára, amit tudunk vinni? Igazából Gélnél meg a barbárunknál is van még hely, szóval mehetünk tovább. Pork loin, hot chicken. To keep going. Hey, you! Parchment Pallet Villain! Őrizett egy forgot. Megszedted a karizmámat, te genya! Heading out. The last board is set. It shall be done. Nyugoljuk ki őt. És nem, és egy HP-ja maradt. Have to keep going. Light on my feet. Pipe down!
Mentette a Wikid Magerit. Erre meg láncnérelnek. Azt szemetek. Tale for the ages. Let's light them up. Can't give up. Not now. Very well. There! A miserable pile of secretion. Have a lot on my mind. Hát ez szuper volt. Elégette a looton nagyját. Te genya! Te loot égető genya! Oh, I have the magic touch. Let's move. At least things have stayed interesting. Legalább úgy örülök, mint hogy kilelődök. What's in Még here? mindig van valami, ami itt errefelé van. Ja, a gét ilyen kipatrol tényleg. Kis patrol. Akkor voltak a tagnák. Kirögünk téged oda front. Thou art a hairy heart. Na de jó volt, az Extreme Rangerről belém lőtt ez a genya. Cover me! I'm going for the alarm! Nyugodtan. My turn. Soldier. Victory is assured. Good move. Holoknak kicsit több élete van. Jó. Kirögünk téged. Thick as a glob of onion. Azt hittem, hogy be fogsz alármolni. On my word. Először egy kardot vegyél elő részről. 96%-ra missz. Ezt úgy szeretem. Ez mondja missz. De mindenki más is misszel. Your body's a temple to an idiot god. Elkezd zenélni, ami semmit nem csinál. Tetszik, hogy az így ott van mindig a kezében. Jó, büszke vagyok rád. Smell blood.
If you reduce az eseteket, remélem jól telik eddig a hétjét, és a streamhez. At the ready. Fast. Got to move. Folyton lefognak? Benne a mindeneteket. Nem látni, mi? De. Ui! Ennyi. Porcon pirítottuk. Mind never quiet. That hit the spot. Making me sweat. Toes, toes. Jó, tulajdonképpen ezzel befejeztük kb. A Goblin Campet. Ugye itt még mindig hátra van a Git ilyen kipatról, amit meg kéne nézni. És utána azt hiszem, hogy ennyi. Tehát, hogy visszahoztuk a druidát. Oké, szóval az lesz, hogy jövünk el, adunk egyszer. Utána pedig valószínűleg cserélni fogok egy lézert a csapatban, mégpedig egy Shadow hátra. What to do? Pillanat, akartál velem What's on beszélni? your mind? Nem. Akartál velem Shadow's beszélni? blessings upon you. Nem. És te akartál velem beszélni? Hey, soldier. Don't be shy. Lady of Sorrows, guide us. Did you want something? Let's get going. Jó. Pedig mint láttam volna felkeltőeket, amikor legutóbb az elmékben olvastam, de hát az csak egy pillanatra volt, én pedig vakmerően tovább játszottam. A scout just reported. The goblins' leadership has been decimated. We Aha. might escape this place yet. Valahogy úgy, I took a igen. collection from all of us. It isn't much, but you've earned it. Köszönöm. Very good of you. Thank you. Bocs, de Halsin will likely want to thank you too, mind. hogyha egy csodálatos varázstárgyat találtál volna, az érdekelne. A pénz, köszönöm, de nem. As for us, No armies at our heels. Amazing. We can finally leave. But perhaps we need not speak of farewells. We'll join your camp tonight to celebrate if you'll have us. Alig várom, hogy új emberek csatlakozzanak a campemhez. Az legutóbb is nagyon jól ment. Back to well. So it's true. You scattered the goblins. Peace can finally return to this, as am I. And I'm sure those poor... Of course. Hogy el a pénzed 900-on van. Mert van healing potion esetleg? Az 1000-nyi cucc mögött? Nincs. Ez szomorú. Ez azt jelenti, hogy nem rezetelt az inventorja. Na mindegy, azt mondjam. Detektat, nem érdekel. Nem érdekel, nem. Párszerűt egyre vissza, légy szíves. Nem kell.
May you keep... Oké, gondolom innen eltűnt. Azt akarom megnézni, hogy a karzóknak a vezetője itt van-e még. Legutóbb ugye ők itt voltak a campnek ezen a részén. Majd csak, a Kovács még itt van. Szuper, azt hiszem, hogy ő kipakolta magát, de nem, ő még mindig itt játszik. Ó, ne, és ez mind lootolhatóvá vált. Szuper, ami az izéké volt mi. You saved us. I wasn't sure. I wish I had better. But this is all I have. A pénzet kell, Isten igazából. Jó. És akkor... A teljes goblin fegyvertár. Szuper. Nagyon jó, akkor már csak a barbáron van tele tudtam. Cool. Tudom, te is jöttél innen. Tudom. Szuper. Viszont azt nem tudom, ami most elgondolkoztam egy pillanatra, hogy vajon, hogyha a druidával megcsinálom, tehát a druidákkal lebeszélem ezt a részt, az mindenképpen be fogja húzni az éjszakai bulit, mert lehetséges, hogy akkor ugye az itt lévő tiefling menekültek, azok megindulnak kifelé tulajdonképpen játéksztori szerint, és elmennek erre fel, és a git ilyen kipatrol innen eltörik. Szóval az lesz, hogy mielőtt bármit csinálok, elmegyek a campbe, Shadowheart. Hol van Shadowheart? Ott van Shadowheart, ugye? Igen. Hello Shadowheart! Szeretném, hogy itt maradj a campbe. Egy pillanat. Shah's blessings upon you. If you're sure. Fine. Kérlek, ne add át nekem a... Nagyon jó. Mindegy, lézel kell nekem. Hello, Voló! Hogy beszéljek már veled, Voló? Mizu! A legutóbbi bárd, aki itt volt, Voló, az nem járt jól. Thank you so much. I was just settling in and reviewing my latest findings. Mind flayers, cultists, and of course, your esteemed company. Örülök, hogy engem is beleveszel ebbe. Tehát lehet kereskedni? Adnád healing potion. Az teljesen korrekt, azt megköszönöm szépen tőle, azt el is veszem. Why, I'm practically an expert. They've tentacles, you know. Quite shocking. The druid Halson had some kind of mind flare specimen in a jar in his quarters. A replica, no doubt, but truly fascinating to see up close. Here, on the Sword Coast. Impossible. That's quite impossible. You'd have undergone ceramorphosis by now. I can't attest to the specifics, but I do know that not long after insertion, the host, that's you, turns into a mind flayer. As there's not a tentacle on your head, I can only assume you haven't been infected.
If what you say were true, you'd be a mind flayer by now. You? Infected by a mind flayer? Ridiculous. Isn't it? Perhaps that's for the best. I'd be irresponsible not to debunk such a strange claim. Örülök, hogy Voló az, aki engem fog megvizsgálni. Az az ember, aki goblokhoz ment el énekelni. Kérlek, Voló, nézd bele a fejembe. Space üdvít jó szórakozást. Remélem jól telik eddig a hétvégé a streamhez. If I just peer in your eye, I could quickly... Oh, dear sweet gods! Oh, dear sweet gods. If we managed it, we'd have a specimen of incredible rarity on our hands. I'll need to research the particulars, however. Give me a bit of time, and I'll have this little issue sorted. Azt mondja... Can you inspire and I use it? Oké, megy rossz páncél, de... Lézel, hol vagy? Vagy... Yeah, te vagy Lézel. Speak. Jó, gyere velem. It is done. Na, akkor lépjél szintet a biztonság kedvéért. Room 3 kiátsz valaki. 4 ending. Na, nice rocks. Kedves egészségedre. New feat available. Ha. Mondja, Heavy Armor Master már kint van. És valószínűleg feat. Hogy veszek extra pontot. Ability Improvement. Click. Jó, és akkor Thief Camp. Jöhetünk ide éjszakra, ami a legközelebb. Blood. This whole of it. That'll wake you up of a fine day, won't it? I do not need awakening. My senses are sharp as steel. Igazából az is kérdés, hogy itt van az agy, és itt a legszínűen vannak zárt dolgok, azt majd valamikor később nyitjuk vajon meg? Yes, it is much more lively than the Githyanki slates led me to believe. Just wait till you see Baldur's Gate. You'll never want to leave. Ó, hogy itt volt egy kapu, és tudtam volna ide teleportálni egyből, és nem kellett volna végigfutva, mindegy. More for me. A dragon rider. My kin are near. It's huge. I suggest we admire it from afar. That thing could swallow. What are you doing? Hold up before they see you, Gresham. Nobody. Just another harassing fool trying to get to Baldur's Gate in one piece. Na húzzál vissza! That lot are swarming all over the bridge. I don't know what they want, but it can't be good. I'm going to find another way around. You ought to do the same. Unless you're looking for a fight, that is. What? Just follow you around? I go my own way. Alone.
Bye! That's it. I'm getting out of here. Én próbálkoztam. Ha velem jössz, akkor biztos, hogy megkap. Drop your weapons! I'll feed your innards to the ants before I do that, Istik. This is your last chance! No, look up. That was your last chance, Istik. Now burn! Igen, és csak be kéne futni a gitjenkik közé, és nem arra felé van a híd, ahol nincsen aki... Ennél már az is, hogy ez van a fegyvertetés, és belépsz a gitjenkik közé, nem tud lefújni a sárkány, vagy lefújja a gitjenkiket is. Most a sárkánnyal kell harcolnom. Örök, hogy nincsenek föltöltve a sprayjeim. You're not here to play with the locals. Of course, Kithrak. We merely sought to... No excuses. Question, kill, then move on. Find the weapon. Our queen watches us. Fail her at your peril. A red dragon. I envy its knight. Would that I rode such a steed. A crash must be near. Come, my kin await. Ez ilyen Shadowheart szőke. What? Ez ilyen Shadowheart szőke. Don't waste a step. Let's have a look. Kithrak, we must speak. Ott van lent valaki, akivel tudok beszélni. Rider, my time is short. Lead me to... Shh. Such a familiar tone. Were I not merciful, I would slice the skin clean from your meat. Yet you are not bleeding. For I am nothing if not merciful. Te egy hős vagy. Your name, child. Nem kell. Majd ő csinálja. Lae'zel. Proud. Regal, even. You will call me Gestil Kithrak. Neki 2 éve van. Voss, Knight Supreme. The Queen's silver, the Queen's sword. I am who you say. A Geich vessel has fallen from the sky, Lae'zel. Thieves aboard have taken a weapon most precious. It is polyhedric in shape and inscribed with the sacred runes of our people. Ránéztünk egyszer a roomra. Take hold. Not your own, but that of the artifact you carry. Somehow, it's afraid you attune your mind to it. The artifact does not want to part from you. It does not want to fall into the Gith Raiders' hands. Take word to your creche. You are to join our search. Speak up, child. Affirm your mandate. You honor me with this duty, Kithrak. I shall alert my caretaker with haste. The Kithrak nods, content with Lae'zel's answer. You serve your queen well, child. Take your slaves and hunt those who escaped the Geich ship. They must carry the weapon. I fly now to Vlaakith, our undying queen. She will see your faith rewarded in this realm and ours. A current of deception carries Voss's words. Wherever he flies, it is not to Vlaakith. To Danos! To the sky! Hello, Drakon. Damn it all! You did well to intervene, vexed as I am to admit it. The Gestil Kithrak would have flayed our skin and left our carcasses to burn in the sun. All for the sake of the artifact that we carry. The crash is near, this much we know. We follow the path forward and into the valley. No one,
Not even the ignoble Gestil Kithrak will keep me from my purification. Jót beszélgettünk. Mert mindig egy élmény beszélgetni. Kedves szavaid mindig megnyugtatják a szívemet, Lézel. Azt mondja, hogy... Jó. Fog beszélni ott egy darab hullával. Mellesleg, ha ide át tudsz, arra nem tudnánk át Misty Step-elni? Van egy Misty Step-en még? Van. Ez nagyon érdekes. Not enough space. Hm? Biztos nincsen akkor bekapcsolni ez What? Lézem, mit disapprove volt itt? Son of Gara. Fellow scout. Druid's Grove. Yes. Zoru fled. Left me to fight monstrous warriors. He crossed blades with a Githyanki. Few survive the ordeal. Fewer still claim victory. Honnan jöttek? The spell's power way. Jó. Szóval akkor meg vagyunk a beszélgetéssel. Mivel nem lesz több Githyanki rész, ezért lézert ledobjuk itt a... Milyen a repum veled? Veled jóban vagyok? Veled körülbelül jóban vagyok veled. Éppen jóban vagyok. Relationship is fair. Relationship is good. Relationship is very good. Nagyon jó. Lézel, kérlek maradjál itt. Yeah. You believe you can survive without, as you say. Okay. Shadowheart, gyere velem, légy cím. It seems that, in fact, none of us can. That thing is shielding us somehow. I don't want to know what happens if we lose it. Agreed. There's not much we can do, but all right. Jó, veled milyen a kapcsolatom, kedves Shadowheart? Good. Nagyon jó. Got to keep moving. Azt mondja, hogy... És akkor Leaf Camp. Visszaszágulunk a Druid Grove-ba. Ugye itt van még a Reach Yankee Vack. És vissza az Emerald Grove-ba. Celox. Én tudom jó, hogy nagyon sokat tudnak, nagyon sok játék valamit nagyon szívesen megnéztek tőlem. Én ennek borzasztóan örülök. De a Baldur's Gate-tel sehol nem tartunk, a Chapter 1-et nem fejeztük be. Jönni fog egy Cyberpunk DLC, jönni fog egy PD3, amit meg fogunk nézni, hogyha nem tudom, a leírások szerint ki leszek javítva a szerverek. Annyi játék jön, mint a bolond gomba, egyszerűen nem tudom. A válasz az, hogy persze. Na jó. Menjünk le, beszéljünk a druidákkal, és azzal le fogom zárni szerintem a Chapter 1-et. És most az a kérdés marad, hogy több járat is van. Ugye van itt a Mountain Pass, ahol lehet menni, és van egy Underdarkos rész, a Reach the Moonshine Tower through Grey Forge, és az pedig ugye volt egy lift lent az Arcane Forge-nál. And what have you brought? Harmony? Balance?
You took it upon yourself to undertake the rite of thorns. I ought to exile you from this place. Forever. Instead, I shall listen to the explanation that you owe me. Good, Gertrude, így úszrakozásnak, köszönöm, jól telt eddig a hétvég, és csatlakozásnak a streamhez. Goblins swarmed us like roaches while you stumbled after the past. You chose to abandon us. I chose to protect us. Silence! The rite has been ended. I will allow you to stay, but consider yourself a novice anew. You have forgotten the ways of the druids, our place in the natural order. You shall learn it all once again, right here. Backslide, and nature's fury will crush you. As you wish, Master Halsin. She shows great insolence, but time will humble her, and the grove still needs her. You will soon see why. But enough of that for now. I owe you my thanks. The grove stands. Nature prevails. And again, I am in your debt. Speak to Wrath. He will reward you for your efforts. Believe me, it is. The span of a mortal life isn't enough to grasp the importance of this place. Its roots touch everything. A kezével nem tudom, mi van. De úgy látom, hogy az isteni fény onnan jön. Tomorrow morning, we shall discuss what is to come. Jó. It is the will of Sylvanas. Sylvanas would not command us to invite rot into our midst. Better not be cursed. You done it. You brought... No. Thanks is not enough. Mate, I cannot imagine taking on a camp full of goblins was a simple task. As am I. Én büszke vagyok, hogy megcsináltam ezt. And I promised you a reward. Let me show you on your map where you can find the cache. Take this rune. Place it among... Jó. Akkor most a rúnát. Ha jól sejtem, akkor ezt tudom is, hogy hol fog kelleni. Így van, a rúna van. Ott a madár. Hello, madár! Viszlát, madár! Itt van bent az a szoba, ahol voltunk, és annak a... Tudok beszélni a hullával. Hello, hulla! Ki vagy te? Szuper. The corpse remains silent. It doesn't understand the question. Where did you start following the absolute? Ez is a Moonrise Towerből jött. The spell's Jó, azt mondja Rune of Eagle click. Azt mondja Rune of Bear click. Rune of Elk click. It's broken, but not too badly. Yeah. Fine. Well, what have we here? Lássuk még lent. Druid note. Na, azt mondja, mi ez? D10 plusz 1.
whatever it takes. Ez két közös. Na. Sajnos. Mit kaptunk még? Csak ennyi. Ez is cold damage. All's well that ends. Hát. Well, not as bad as it could have. Ez így nem volt rossz, de azért nem esek hasra az ajándéktól. Breathe deep and move. Az a kérdés, hogy vajon lesz olyan fegyver, ami plusz 1-es, és ad mellé egy jó kis 1d4 damage-et. Beszéljünk még a csajja, hát ha van nekünk valami borzasztóan okosat. Peace. Enjoy while it lasts. Tudod, mit kéne veled így megfogni, és így nyakon csapni téged itt tenyérrel. Olyan jól telik a hét, hogy ki fogok száradni az armon keresztül. És halálra fogom köhögni magamat közben. Blablabla, mi történt veled? Tényleg, Gabriel, mi van? Megfáztál? Nyomtál egy izomboltak nyusodást, hogy mi a helyzet? Jó. Te találsz, beszélünk vele is. Hol ott van a Strange Ox, mindegy. Egyébként a másikra földhöz vert a nyavaja. Figyelj, indokatlan mennyiségű teját kívánok neked, és még több jobbulást. Tehát, hogy így ilyen kombóban. Let's go. We're ready to head to your camp. Are you? Ez amúgy eléggé érdekes. Ez a kesztyű. Ja, menjünk. Lead the way. Have a drink. I'm fine. Loosen up, Amikor. No, an Albert. Look at them all. Guzzling poison like we've the right to be happy. Perhaps it'll make the eve. Mindenki be fog rúgni. Will be. Te is normális ruhában vagy. Everyone seems to be in high spirits. Tetszik, hogy mindenki tiszta vér. Strange. You know who I never thought I'd find myself caring for? Mi? Amúgy mindenki. Ez így mind. Exactly right. Never gave them much thought. Certainly not that bunch in the grove. Yet we came through for them. We saved their lives. Odd. That's more easily said by some than others. But nobody's here to debate. Ott van a legjobb bárd a világon, a gatyája ott lóg be. We should wait a little while. Until the others have drifted off. Best not keep me waiting. I'd prefer not to entertain myself. Szuper! Elmehettek titokban iszogatni Shadowheart-tal. Jaj, meg a camped, de megint van. Mi a helyzet? Would you look at this place? All these people. Happy. It's nice to be somewhere where good is still pot. Speaking of, from where I'm standing, it looks like you and Shadowheart are getting more familiar.
She's a funny one. All pointy and secretive. But it seems like there's someone very sweet beneath it all, you know? Good to see the two of you getting along anyway. At least one of us is getting a little out. Though, you know, if you wanted to meet up later, maybe we could. I know, but you only live once. And if you never throw your dart, you'll never hit the bullseye. Thank you for noticing. Not if I enjoy you first. Enjoy the party. And enjoy elkezdtél lángolni. A legutóbb, mikor ez volt, akkor kigyújtottál dolgokat. Miért nem gyújtál ki dolgokat? Hope you're enjoying the night, hero. I certainly am. Én egy tiszta hős vagyok. A lényeg az, hogy mikor este elmegyek aludni, senki ne aludjon közelemben. Tehát, hogy úgy, sőt, kötözzetek meg. Ha megkötöztök, az még jobb. Patience? Have you no respect for showmanship? Having performance issues, Roland. Hush you, and behold! Kis illúzió. Aranyos. Adoring applause? You're too kind. Remember when he could barely cast that? They grow up so fast. Ezek meg csak szivatják. Have I met such troglodytes? Now, pass the wine. Amúgy abból a szempontból jó, hogy a kis testvérnek nyomott egy illúziót. Azok meg így, hát... Láttuk már ezt tőle, csinálj valami jobbat. Sherry! Oh. I need to die. No, I need to lie down. Ez mi a franc? Ja, igen. Nem tudom, mi történik azzal a sátorral, de annak gondjai vannak ebben a játékban. Mi a helyzet veled, Gale? Thank you. There's that confidence I like. I thank you for seeking me out. Amid all this merriment, I wasn't sure we'd have a chance to speak this evening. I was hoping you'd spare me a moment. There was something rather magical I wish to show you. More's the pity you've already found someone else to make merry with. Just the two of you. There's something unspeakable about Shadowheart. But I mean that in a good way. She seems to me like a bud on the cusp of bursting into a rose. That, or deadly nightshade. Mindkettő ugyanaz. Of course, to question your tastes. That, my friend, must remain a secret for now. Or rather, for as long as you've eyes only for someone else among our troop. Another night, perhaps. Értem. Hát te is megpróbáltál fel. Hello, follow. Mesélj nekem arról, hogy veled Mizu. Veled már beszéltem? You won't have to worry about us anymore. I'll fight anything we meet on the road. Ahogy látom, elég részeg, úgyhogy ezt tedd valóban. Watch out, Baldur's Gate. Shell's coming for you. Mindjárt elborul így. Elfloppam. There you are. Come now, settle in. Ez az én I do táborom. hope you have partaken of something bracing. This may well take us all night. Why, you're naming, quite obviously. That ballad was but a crude preview, a frame without its crowning jewel. Your nom de guerre. Something iconic, but not too much of a mouthful. We don't want to exclude the common folk after all. Az a baj, attól függetlenül, hogy mekkora egy pojáca, vagy nem mondasz baromságot, és ez van a legjobban, hogy ez a karakter olyan, mintha egy vicc lenne, de nem az, ő komolyan veszi magát. Goblin's Bane has a nice... You have something in mind. Far too much. This is the very problem. If you could set aside your many triumphs, carry out one defining act, not to belittle your achievements to date, of course, but besting a dragon, a giant, a god, perhaps? I must deliberate. Go. Enjoy your evening. I shall have work for you in the days to come.
Voló imádlak. Tetszik, hogy mindenkinek, elég kevés embernek van valamilyen címe, neki meg egy ilyen fél oldalnyi kis szöveg van a neve aláírva. Veled már beszéltem, nézz el, kollégám. I have seen the Kithraki tear a screaming Neogi's legs from its belly to fashion into blades. Nice. Yet they could not match your nerve today. It was enough to drive me to madness. I smell their blood on you still. I smell your moisture. How torturous for us both that I'll never get a taste. Hát ez ilyen. Oh, but do enjoy yourself this night. I intend to myself. Astarian looks particularly tempting. És teljes mértékig őrültnek, de ez ne számítson semmit. Hagyj beszéljek veled, ó vámpírok vámpírja. You know, I never pictured myself as a hero. Never thought I'd be the one they'd toast for saving so many lives. And now that I'm here... I hate it. This is awful. You did a good thing. Suck it up and enjoy yourself. There's a worm in my brain. I'm surrounded by idiots, and all I've got to drink is wine that tastes like vinegar. Hadd nézzem meg, hogy mit iszol. Rich red, dry and sharp. See what I mean? Awful. All I want is a little fun. Is that so much to ask? By the hells. Sex. Passion. Fun. Mindenki a pikes seggemre hajt. It's easy for some. You and Shadowheart seem to have a connection. It looks very sweet. Köszönöm. Not what I'd call passionate or interesting, but sweet. Nyugodj meg. Nem sokára egy ki le fog téged támadni. Nem tudom, hogy melyikünk járt jobban. Vagy rosszabbul. I'm sure it'll be, but you go. Szörnyű vagy. You have no idea how good it feels to see these people smiling. The singing we could probably do without, but even so. Szerintem, ha eleget isztok ennyi idő után, meg ilyen szar ez után, mindenki fog egyet énekelni. Itt mindenki... You came through for us. That's a change from most adults I know. Kellünk istentölni. Nem hiszem, hogy a játék enged, hogy istentöljünk. Ebben szinte biztos vagyok. Micsoda kis tucod van? I'm not. I'm glad they can celebrate before we've even got to the gate. Just like I'll be glad to be rid of them once we're there. Egy élmény vagy. Na jó, beszéljünk meg a druidával, aztán pedig nyomunk egy szundit. Lebeszélgetünk munkat mindenkivel. Go on now. Don't waste a night like this talking to me. We'll discuss your problem tomorrow. In truth, I rarely imbibe. The stuff goes right to my head. Before you know it, I'd be breaking Evans, mi a túró a ver és a szőkésedó háttal? Then you have never heard me singing, which makes you very fortunate. I'm sure there are. But there are many grateful people here who want to spend time. Go on, enjoy. Jó. Akkor egy élmény volt mindenkivel beszélgetni. Jól néz ki. Nekem ez a karakter, sőt, nyugodj meg sátor! Nekem ez a karakter sötétebb haja jobban tetszik.
Most jön az, hogy lehet, hogy el kell nyomnom a képet, hogyha valami olyasmi jelenik meg itt, szóval így gyorsan kattintok. Come here. Sit with me. So eager. I'm surprised it took you this long. Well, to begin, I think a toast is in order. Any suggestions? Bold. What does us entail? I suppose I'll find out. To us. Nem tudok, semmit nem tudok. Now tell me something about yourself. And no tadpoles, dragons, marauding goblins or anything like that. Something about you. Seems like you truly know the city. I never got to explore it to my liking. Hát, hogyha sárkövető vagy, azon csodálkozok, hogy egyáltalán kiengedtek az utcára, hogy én szólt valakit. Not just as things are getting interesting. Sounds like you just need a little more liquid inspiration. There's still plenty of wine. Ahogy magamat ismerem, hogyha elég liquid inspiration-t kapok, akkor bele fogok esni a lent lévő tóba, és arcon fogok lefelé lebegni. Mi lenne, ha azt nem csinálnánk? Nem, ez egy vízesés, ez még rosszabb. Akkor le fogok esni a vízeséssel. Az egy lyuk a kezén? Mi az? Az egy égkő? Mi az a kezén? What? You are beautiful. But you're sweet to make us. Thank you. Akkor egy sutyó vagy. Me too. She trails off. You read an invitation in her eyes. Könnyeim. Jaj. Nem szabad sírni. És ha nem tudom meg az insightot, akkor nem veszem észre a nők 1000 tekintetét, és nem csókolom meg, vagy mi történik. Ez a játék. Néha olyan szinten le tudja dobni az agyamról az égszért, hogy ez valami hihetetlen. That didn't hurt, did it? De rettenetesen halott vagyok. Good to know. For the future. Let's head back. If we must. Yes, if we must. Könnyeim, nem szabad ezt a játékot. Mindjárt őket Dark Urge, amúgy közel állok hozzá, hogy ezt szerintem ki leszedem a fejét. Basszus, tudom ki, ha nem beszéltem. I'm certain a cure for you can be found at Moonrise Towers, but it's complicated. Miért? The journey specifically, it's extremely perilous. Though it seems you're well accustomed to navigating danger. We get a cure and the chance to hit these arseholes where they live. Sounds good. Mi olyan veszélyes benne? You'll need to pass through a terrible place. A cursed place. This curse shrouds everything in shadow. You will not find life, light, or anything natural there. Nem, Göt, azért, mert ököllel tartott távol tőled magadtól őket, úgy, mint hogy gige. Tormented, dangerous souls. You could go overland, along the risen road or through the mountains. Easier at first, but you'll run into the shadow curse eventually. You could also go under. There is a tunnel somewhere in the ruined Temple of Selûne. It leads to Moonrise Towers through the Underdark. Long ago, a man called Ketheric Thorm built a secret stronghold deep down there, before rallying a whole army of Dark Justiciars, Shah worshippers. Dark Justiciars? I must see for myself. Aridin and his lot were looking for a way down there,
They were promised riches if they retrieved a relic called the Night Song. But I think there's more. From this stronghold, Ketheric's forces could access both the Temple of Selûne and Moonrise Towers. But he was defeated before he could launch an attack. If you can find this place, I'll wager it will reveal a more direct path to Moonrise Towers. And maybe even bypass the worst of the Shadow Curse. You've already been. Impressive. You'll make me redundant at this rate. What did you find? Keep looking. If they're present, then it's likely there's a route to Moonrise somewhere. It may prove impossible to avoid the Shadow Curse entirely. But if you find any way to limit your exposure, seize it. I would like to join your camp, if you'll allow me. I can offer my skills, my counsel. I've long sought to return to Moonrise Towers. Mi történt a hangoddal? It seems our fates have aligned. Mi volt a közelebb, hogy ott a fülemhez, hogy mi történt? May Sylvanas guide. Oké. Cool. Tudom, kivel nem beszéltem, ami egy Hol van Will? Te ott állsz kint. Miért állsz ott kint, tök? The Gith Knight is as merciless as the dragon he rides. That we still have our heads is nothing short of a miracle. Not so enchanting as you'd think. The Portiers, the Caldwells, they were the blue bloods hosting the fancy balls and drinking from gold goblets. Father's the son of a blacksmith, born with barely a coin in the coffers. He made a name for himself among the Flaming Fist. Brave as Baldur and stubborn as a deep Rothay. Daring, outspoken, but hardly posh. I spent more time dueling with father than I did rubbing elbows with lords. Not to say I didn't develop a taste for good wine and the talent for courtly dance. It's been a badger's age since I've twinkled my toes. A drunk ogre could put on a better show. Láttam részgógrékat, nem akarok emlékezni, hogy milyen showt mutattak nekem. Tempting. Give it some time. Pedig megnéztem volna, hogy táncolsz, zenélek is rá. I'll show you a move or two. Okay. He brings to mind a story. The Devil with the Silver Tongue. An old fairy tale my father read to me. The kind with a hero, a villain, and a moral. A farmer made a deal with the devil, so the story goes. In exchange for the farmer's dearest fruit, the devil granted him a bottomless quail. Azért, Szotyi, mert egy hős vagy. The farmer's dearest fruit, naturally, was no apple nor peach, but his beloved daughter. We can learn a lot from fairy tales. Don't you think? Refuse him, no matter how tempting the offer, no matter how delicious the feast he lays out for you. The cost will be too great. That's because you still have hope. But when he becomes your last hope, remember this. He'll require of you only what you're least ready to part with, and then require more still. You might think you'd give up anything for a cure, but the devil won't take just anything. He'll take everything. My father once said, one does not pursue a champion's life. One merely answers its call. So it was for me. After my exile, I was hunting near the Cloakwood. I heard a child crying out from a lone farmstead. I found him in the fields, flanked by goblins. His mother's corpse bled into the soil next to him. I don't remember much of it, but I remember drying the boy's tears after. Legalább a gyerek túlélte. Proud. No. Angry. Angry at the monsters preying on innocence.
angry at the so-called good gods for tolerating the cruelty of the evil. That's Angry fair. at myself that it took so long for me to see the coast suffering. The frontiers demanded a blade. And so I heeded. It was an even bloodier day, and a stronger foe. It's made from pure bloodstone, carved from the Galena Mountains just north of the Moonsea. A reminder that sometimes blood must be shed and sacrifices must be made. But that story is reserved for lifetime friends and calmer days. It's said that anyone who bathes in the river of blood emerges as one born anew. It's a lot like that, I imagine. I feel the weight of these horns on my head, curling upwards like a mammoth's tusks. I feel these ridges snaking down my neck, not to mention a few bumps and prongs in unmentionable places. But I haven't seen my reflection just yet. Be my mirror. What do you see? Igazából, amúgy nem nézel ki rosszul. Nekem ez a fajta szarv tetszik, a szemed az jól megy a bőrszínedhez így. És igazából az arcod, ami eddig úgy nézett ki, mint ami átment egy darálón, ezekkel a szarvakkal egy teljes körképet alkot. Büszke vagyok rád. És arra kitalált, hogy nézzen ki a karaktered. But I will slay their monsters, keep them safe, and one day they will see the blade of frontiers again. A possibility that's kept me awake countless nights. But I don't have a clue where to start, other than play her games and play by the rules. That's the only language devils listen to. Igazából arra lenne szükséged, vagy hát igazából 3 ötletem van. Én nem bölhetem meg, mert neked meg kell védened, de ha nem tudsz róla, akkor hát vagy csapdába ejthetjük, és megegyezzünk vele, hogy úgy engedjük ki onnan, a téged elenged. A harmadik, hogy olyasmit kér tőled, vagy olyasmit akar veled megcsináltatni, ami nincsen benne a szerződésetekben, és akkor azt tudod mondani, hogy mivel olyasmit kérsz, ami nincsen benne, old föl, amikor én azt megcsinálom, ezt még be lehetne neki adni. A legutolsó pedig, hogy átlépünk rajta, keresünk egy nál nagyobb kutyát, és vele kiütetjük a szerződést. There could well be. She has the blighted thing. What I know of it is simply what has engraved itself upon my memory. My contract is very clear. I can bring Mizora no harm. She'll have to let me out of my pact willingly. Az általában így van. The way out is if I can out-bargain her. We're standing here with nothing but the clothes on our backs and the worms in our heads. We can. I'm sure of it. How glad I am that you see me as more than my patron's pet. Igazából alapvetően, ja. The blade of frontiers at your calling. I think that unknowable powers come with unknowable consequences. I can't say I'm not curious, but once you've taken a lithid by the talon, there's no telling how deep into the abyss it might drag you. All right, anything more we should discuss? Anger. I understand. We've been preyed on by illithids, suffered insertion of a mind-bending worm. Bloodthirst is another matter. But perhaps not too big of one, if it's a devil or demon's flesh you're wanting to tear. All. Seems unusual to me. Then again, we're talking about tadpoles inserted into our brains by rubber-skinned tentacle monsters. There's nothing usual about it. All the more reason to stick close. I think you'll agree. Az a baj, tudom, hogy én öltem meg. Szóval, akkor... Leaf Camp. Jó.
Beszélek a kereskedővel. Utána pedig szerintem... Szóval a Mountain Pass-ben van a Githyanki Cache. Az Underdarkban van Greenforge-on keresztül valószínűleg a Selunen, mit tudom én, Temple. Na mesélj nekem arról, hogy kaptál-e új potion-t, mert aludtunk egyet. Így van. Look at that very good trader man. Mennyi mindent adtam el neked, katasztrófa. Ja. Jó. És... Per. Nem kell nekem. Sem kell. Ó, bakker, már többen vagyok. Jó, akkor innen megyünk az Underdarkban. Ezek a gnómok viszont. Thanks again for offing that drow. Only made it here because of you. But stuck in Moonrise with a bunch. The Myconids are trying. Oké. Tulajdonképpen ennyi. Nem kéne egy illitidnek lennie? Hol az illitid? Welcome back. Have you made any new discoveries? Let me see if it will answer my... Igen. Welcome back. I do enjoy a good bargain. If anything in my private collection is to your liking. Rengeteg pénz, ami a private collectionben a likingomra van. Ó, vannak ilyen ékeveim tényleg. Azt mondja, a Szentukám. Nem. Semmi érdekes nincsen, azt hiszem nála, ő nem kapott új fegyvereket, ja. Viszont most már ki tudom pakolni innen az inventorimat végre. Kedvenc. Kedvenc barbárommal. Akinek a sapkája még mindig baromi viccesen néz ki. A sapka az akkor egy poén. Teljes Goblin Camp fegyverzete 800 aranyat ér. Szuper. Szuper. Jó, sikerült lecserélni a dolgokat, vagy tudok valami újat beszélni? Neki vannak külön árui? Elixir of Physical... Az ott tök érdekes. Mik? Megvesszük. Ez is jó. Szuper. Nem is tudom, hogy te le lehet boltolni. Azt mondja, először is, ezt átadjuk Shadowheartnak.
mert az szuper. Pedig átadjuk ide a kedvenc paszterünknek. Jaj, ne, nálad még vannak cuccok, mi? Nem tudok nálad... Ahogy lelokkoltam volna a te inventoridat, vagy ez micsoda? Nem tudok nálad csoportosítani. Ez szuper. Csak nála nem megy, vagy senkinél nem megy? Mi van bekapcsolva itt, ami máshol nincs? Salutations. Let's march. Looking ahead. Wonder if the gods are watching me. Better than nothing. Nem ezt akartam benyomni, mindegy. The corpse twitches and you note its delicate filaments. It had been merely a child. Like its living counterparts, the corpse... Floating, knowing, seeing, here to grow. Magic. Old ones enter. Burn. The spell's power... Super. Movement speed plusz 3 méter. Igazából neked ez amúgy nem lenne rossz. Plusz 3 méteres movement speed. Ez azt mondja... Milyen gyűrűd van? Fight. Hű. És akkor mehetünk tovább, mégpedig a Grey Forge-hoz. Vele. Mi? És akkor erre tovább. Here goes nothing. Leírod your adventure. Make sure to tie up all loose ends before advancing. Hát nincsen semmilyen loose endem. Igen, ez a mindenki halott a Sá templomban, ez eléggé reálisnak néz ki, amit eddig láttunk. Vagyis erődben, mert azt mondta, nem azt mondta, hogy templom, meg azt is, hogy erőd egyszerre. Never wanted the easy path. A couple turns should do it. Maybe I need more pockets. ...96 HP-s Very Traveler. Érdekes, a Barbárnak van 65 HP-ja. Nem tudom, hogy ő miért Very Traveler. Például attól, hogy megöl mindenkit, 96 HP-nek vannak. Annak az arcnak elnézést varázsló sapkája van. Milyen varázsnak van 96 HP-ja? Szeretném ezt megtudni, játék. Mennyi van az enyémnek? 38. Értem. Tehát ő 6-os szintű, neki kb. 3-szor annyi van, tehát akkor ő 18-as szintű. Az cool.
Hát nagyon szeretném, hogy véletlenül rám varázsolja valamit. Sőt, te ki vagy? Alá? Ez egy öreg ember egy pipával. Who there, wanderer? Stay thy course a moment to indulge an old man. The very same, Gale. And a fair bit miffed he is, too, finding himself forced to expose his best pair of boots to so many miles of country road on your behalf. I know a minstrel by trade when I see one. Tell me, what ballad bold enough to lift me onto the pedestal of acclaim enjoys your musical predilection? Oh, is that so? The lyrics are by Volo, you know, whose name alone is sufficient enough criterion to arbitrate its acclaim to truth. 2 weeks I had to endure a frozen beard and wicked frostbites, yet he makes it sound like a dalliance through the dales. Yes, yes, yes. Be that as it may, you said you came all this way on my behalf, did you not? For what purpose? Hát valószínűleg Mistra küldte. Spare neither time nor my own self to find you. She sent me, Gale. Ja. You know of whom Out with it, Elminster. Please. Young man, has your sojourn away from Waterdeep washed away your decorum as well as your patience? Nigh a 10-day I've gone without honest fare, worthy of the name. Drank naught but what the sky entitled my thirst. Why, some bread, cheese, and a cup of wine would appear unto me a feast. Surely you would begrudge me a mite of rest and repast before I get out with it? Yeah. Yes, Gale, where's your decorum? And a great kindness that would be. See, Gale, even in these barren parts, the art of hospitality begets inspired new works, if only one keeps up the practice. Oh, for the love of... This way, then? To your camp. Oh, don't dawdle now, lad. You're the one who's in such a frightful hurry. Oh, nigh on 13 centuries old and he still thinks with his stomach. We'd best follow and see if he's more disposed to speak plainly once it's stopped its grumbling. A wise choice. Better to indulge your curiosity than Elminster's appetite. Yes, what a delightful wedge of old Arthurian that was. Doesn't do to parley on an empty stomach, you know. Makes one's words frivolous when they should be grave. Plenty to digest, after all. A good deal to stew over, if you will. Words ladled with... Én is Istenem, csak fogom megtudni tőle, mit akar. Csak Voló ne jöjjön ide pluszba. Wouldn't you agree? Elminster. Right. Ez az ember. That is to say... Elfelejtetted. Gale, my boy, I've come to address a most pressing matter. I'll speak as plainly as I can, forswearing the accustomed frills that decorate my speech. I'm here on behalf of Mistra. The message and the charge I bring you are hers. Azért nem vagyunk meglepődve. Thank you for that most considerate reminder. You know where you went wrong, Gale. No, we needn't dwell on that here and now. But even so,
You're to be given a chance of redemption. Nagyon jó, valaki mond egy 10 perc. Forgiveness? She would consider what she considers to be forgiveness. Mystra is aware of the misadventures that have befallen you both. Wow, egy Isten tud valamit. Your strife with the absolute, that most insidious of evils. Cool, és akkor jöttél nekünk segíteni, ugye? The very purpose of my presence. In a roundabout sort of. Nem tetszik, hogy befejezted ezt a mondatot. You must know that the absolute is more dangerous than you can possibly consider. Nem akarok megbántani, de rengeteg Elder Brain van a világon. All who live, even those who are undying, it threatens the gods, the we. Akkor miért nem az Istenek tesznek valamit kivételesen, majd hogy szopatják az embereket? That is why I have come here to charge you, Gale, with its destruction. It is Mystra's belief that only you can. Ja, amúgy. I doubt not your conviction, but Gale has an unnatural advantage. The orb. Precisely. Mystra has granted me the power to stop the clock, as it were, on the orb's rush to overpower you. Instead, you will be able to unleash its lethal combustion at will. Interesting. This could be help or hindrance. We shall have to see. You must find the heart of the absolute, whatever that may be, and use your. Ezt egy öngyilkos menüt akartok csinálni Gale-ből? How about fuck you? He is not. But it seems that Mystra is. It brings me no pleasure saying this, my friend, but such is Mystra's will. És mi, hogyha simán megölöm? Ekkor is így belebaszom a padlóba. Nem kell felrobbantani a Gale-t, akkor mi lesz? You will be redeemed. Such is Mystra's promise. With that, I've said my sorry piece, and need only bestow unto thee the charm I was bid. Legalább ezt nem fejtetted el. Ez cool. It is done. Both charge and charm have been committed into your care. To you, I commit into care Gale himself. I count on you to shepherd him well on this strangest. Az lesz, hogy megkeresem az abszolútot, megölöm, utána megfogom Mystrát, és így lebaszom a hegyről, mert egy pöcs. Or some other fortune altogether. Like moons make swell and wane the nescient seas, so too the sky-strewn gods ordain the tidal fates of mortal days. And yet, an ocean born in lonely hours, come ebb, come flow, come all that is beyond the breadth of our... Úgy imádom, hogy pont Elminster mondja azt, hogy jaj, az Istenek így mindent kitalált meg, jól csinálják. Ő az, aki leszarta őket, és mindent így... mindegy. Farewell, my friend. Farewell, Elminster. I'm glad she chose you. Nagyon jó. Hadd beszélgessek veled, Gale.
An audience with Elminster is never less than memorable. I'd have hoped to introduce you to him in less dire circumstances. But those are hard to come by these days. Igen. A wizard doesn't reach Elminster's age without enjoying their home comforts. Those who seek danger over cheese don't tend to live as long. Mondjuk ez arra az ember, mindegy. To have sent him. The severity of her bidding could not be clearer, or weigh more heavily on. El fogunk fölrobbantani, hogy ez baromság. Time seems so infinite when you're young. A month is an age. A year is a lifetime. It is a strange feeling to realize how little of it one might have left. Hagyd már abba. Of course, we offer the clearest solution to our problem. All I have to do is find the right place and time, close my eyes, and let go. Hát fel akarod adni. The slate will be clean. Wrongs will be righted. The absolute will be gone. And I along with it. I've no doubt she has the power to do so, but as for the permission, Ao would not look kindly on her meddling in mortal affairs. Divine intervention has a tendency to make things worse, not better. As for Elminster, he saved the realms more times than legend can recount. To take on a god is no easy feat, even for him. My orb is the best. Azért, hogyha megkapnám Elminstert a csapatomba, lehet, hogy kicsit jobb lenne. Itt olyan fegyvert én képvisel, mint az állat. If there was, I'm sure the goddess of magic and the greatest wizard who ever lived would have identified it. Nem. But alas. Most mondtad el, hogy Elminster leszarja, Mistra pedig nem identifálhatja, mert azzal belenyúlna a mortál afférbe. Te tök! Let's save such certainty for the moment such a decision is upon us. Meg fogjuk baszni azt a szívet, anélkül, hogy föl kéne pukkantod magadat. Ha nem lehet, akkor meg letörlöm a játékot, és nem fejezzük be, kész. Jó, akkor hol vagyok? Visszamehetek végre oda, ahol voltam? Vagy megint sajtot akar majd tőlem kérni Elminster, nem kérünk még egyszer sajtot. Mi ez itt? Broken Moon Lantern. Adunk még egy Broken Moon Lantern-t. Adept of the Absolute. Itt eléggé alszol. Így már tudok veled beszélni? A válasz az, hogy nem. Hát oké. Azt mondja, the shadow curse, what? Például most nem alatta megyek el? Hogy ez volt az erőd, ez? Uha! Az aztán erőd, apa. Ez mind? Hello? Hát ez a hely nagyon jól néz ki. A kedvencem, amikor ilyen fekete fűz száll fel a földből, az megmelegeti az ember szívét. Better be careful around here. I've never seen darkness like this before. It's unsettling. Moonrise Towers lies ahead. We must venture on, however bleak the path. Mi van, hogy bejövök? Something's wrong. Shadow Curse. Without a light source, you will take necrotic damage every turn. This damage doubles each turn. You are affected by the Shadow Curse. Jó, az lesz, hogy fákja. Check. Exit turn-based mode. Szuper. Király. Most már fákjával harcolok. They don't seem to be harming me. Azt mondja, Shadow, hát létszés. This place is heavy. Jojo, nagyon szépen köszönöm az 56 hónapos visszahozott üdvözlők között, köszönöm szépen a támogatást. Már csak pár hónap és megvan az 5 év üdvözlők között, sem nem jól telik a hétvégén. Szotyi hazatért, szóval jövő hét kedden elméletileg PD3-azunk. No. I just wanted to see how you felt after the night we spent together. When we talked and kissed. I was a very happy man. Or Dragonborn. I hope so too. Though I'm not sure what kind of courtship will be afforded, given all that we're facing.
Figyelj, szerintem a legromantikusabb pillanat az, hogy egy árnyék átkozott helyen beszélgetünk erről. És amúgy örülök neki, hogy semmit nem látok a fejedben. Istenem, szörnyű. I think so. Yes. Perhaps I shouldn't put it to the test, but compared to everyone else... Akkor ez azt jelenti, hogy az a hülye árnyék takony, ez Sának a valamilyen. Fine. Do you know what this means? I must be blessed. Nem, az azt jelenti, hogy az átok az Lady Shy, és ezért nem hat rád. Azért ne turbóztul. She must do. You're resourceful. You'll find a way. Don't give me that look. It's a good thing that I'm Lady Shah wouldn't bless me like this for no reason. Those signs we found about Dark Justiciars. Perhaps they were no coincidence. In either case, I need to... Okay, This place. Wouldn't you be in my place? If there's even the slightest chance that Shah worshippers remain within our reach, we should try and find them. Even if they're all long gone, and that seems quite likely from what we know. Who knows what they may have... Mire gondolsz, Göt? My people are nothing if not resourceful. As long as I've prayed to Lady Shah, I've wished to serve her as a Dark Justiciar. Shadow, hát nagyon szeretlek. De a Dark Justiciarek azok a legnagyobb kretének a világon, amit ismerek. Azok ilyen érzelem és minden nélküli ilyen őrült gyilkosok kb. Szóval mi lenne, ha nem? Szeretnéd, hogy betegyek valamilyen linket, dobd el nekem azt, akkor beteszem a linket. Bid me from seeking to prove myself worthy of the rank. She said I was not ready. Not my mother, I should add. The Mother Superior, head of Lady Shah's enclave in Baldur's Gate. Én úgy érzem, valamiért úgy érzem, hogy nem leszünk túl jóban a sáhívőkkel, hogyha Shadowheartot megakadályozunk abban, hogy Dark Justiciar legyen. Nagyon remélem, hogy ezt nem kell tennünk, és fel se ajánlja a játék. Inscrutable. Jó. Very serious of you. But go ahead. Even if I could remember, I'm not sure I'd tell you. I don't want your ego to get... de cuki vagy. Fine. What's on your mind? Quite splendidly, to give credit where it's due. You and I have shared some good times together, considering all we've been through. I think I was very lucky to find such favorable company. And attractive... Nagyon kevés ilyen sármos sárkány van, mint én. Jó, megbeszéltük vele, szuper, akkor menjünk tovább. Itt... Még mi az ott? Vannak ilyen cuccok. Vannak itt ilyen cuccok. Érdekes. De várjál már, most a tieflingek erre jöttek? A tieflingek ebbe sétáltak bele? A hülyék meg fognak halni. Survival failed mindenki által, tehát nem vettünk észre egy kiásható cuccot itt. Yay. Lehet menni valahová? A válasz pedig az, hogy nem. Jó. Ugye ti nem ebbe a Shadow Curse-be sétáltak bele. Olyan értékelném, hogyha nem haltak volna a tieflingek, után megmentettem őket. Csak észrevették, hogy nem jól nekik, az bele, nem sétálnak bele.
never had a chance. The curse consumes everything it touches. Ez szuper. Nem gyúrsz a microflight. Ha! Emberek. Hello! Stay together. Keep to the light. Ez egy jó terv. Stop! Who's there? Milyen ügyesen elbújtam a fa mögé! Mintha a saját mocskámat lett. You're a chatty shadow. I'll give you that. Come out into the light, hands high. Milyen szexin sétált, ami... Jonas, move in. Miért nem lépsz közelebb Jónáshoz? Mi a fel az a Shadow Elemental? Vagy mi a pékem az? Jonas? Harper. Can you see our torches? I can't see anything. Something's wrong. Follow my voice. Come back to the light. Szerintem most fogjuk látni, hogy mit csinál Shadow Curse azok, akik nem a fényben vannak. Szerintem Jónás nincsen túl jól. Nem vagyok teljesen tisztában. Szerintem nincsen jól. Én azt fogom mondani, hogy szerintem nincsen jól. Don't let it get hold of you. Harpers, now! Oké. Jaj, a jó ég áldjon meg téged, te. Ó, ezek mi? Jaj, ezek Shadowk. Oh! A jó ég verését ezekbe a nyonyi vackokba. De ne nyújkáljál! Szóval, az van, hogyha elfutok innen, akkor ezek a szerencsétlenek, ezek elvesztik azt, hogy hol vannak. Szóval azt hiszem, ti úgy a necrotic damage-re, ugye? Nem poison immunok vagytok, meg necrotic immunok vagytok, de? És a radiantot nem bírjátok, így van. Ja, de jó. Ne azt mondja, az lesz, hogy mennyi HP-tek van nektek? 24. És úgy mondja, még kint van ugye a fényből, azt nem látom. Yippee-ki-yay. Azt nem el fogom akkor veszteni, hogy az ott van. Akkor a kettőbe belesebezni? Nem igaz. Figyelj már, apa! Te miért vagy ott? Te nem vagy benne a fény? Ott a fény! Mi a Na jó. Tehát azzal fogok kezdeni, hogy téged... te utána jössz, igen. Not enough movement. A jó ég áldjon meg téged. Azt hiszem errefelé ment el a Shadow, szóval hát ha mondjuk itt van. Ott van. Haha! Hahaha! Te genya. Jó, ez a baj, hogy nincsen több fákjám. Üljön. Gondolom, ők bedodzsolták amúgy a dolgokat. Nem, failed és 6-ot sebeztem. Damage roll 12, és ez lightning resisted is van, te pöcs. Hogy lenne lightning resisted? Mert az árnyék, az nem fél a villámtól. Jó.
lentebb jövünk. Mondjuk. Jáig. Hagyd már békén a strength-emet, te genya! Ellopták a strength-emet. Miért engem? Egyre csúnya vagyok? Strength drain. Jó, tovább nyakon ütöm. Légy szíves, ne fuss ki belőle mi... Miért futkosol ki belőlük milliből? Hülye vagy? Itt áll? Melyik jön az a fönti marság? A játék nem igazán kezeli jól az AI-t. Ami egy kicsit problémás. Azt mondja, strength drain. Elvékén. Jó, tehát... let me jump. Let me go there. És azt mondja, hogy... hogy ők a nekrotikra abból immunisak, tehát azt a tűzzel hogy álltok? Tűzre is rezisztes vagy, holdra is, a lightningra is, poisonra immunis. Force-ra van neked valamit? Mesélj nekem erről. Force-ra nincsen semmit. Jó, akkor... Persze maradt 2 HP-t, vagy nem maradt volna 2 HP-t. Egy szíves, fussál közelebb, kösz. Mert azok világítanak. Értem. Jó, akkor Karlak jön. Karlak azt fogja csinálni, hogy befutod és megpróbálja megölni azt a Shadow-t ott szerintem. Vagy megpróbáljuk megölni Jonaszt. És működhet. Mi? Ja, mert ugrottam, nincsen bonus actionom. Egy jó kis kritikál mix az mindig frankó. Viszont jön a legjobb spellünk, amit tudunk csinálni. Egy radiant damage-et szeretnék magamra tenni. Így mi. Jöjjünk közelebb. Jó. Azt mondja, beszólok neki. És lebentette! Ez a genya. Ebbe gyújtom ezt itt a biztonság kedvéért. Jó. Oké. Van még ő, meg van még ott ő. Picit piszkáljuk őt. Nem. Ez. Oké. Úgyis reckless attack. Oké, ő is fekszik, és már csak egy árnyékunk van. Well done. Now we've got to move. I know a safe place. Give me your map. Másnak semmi baja. Nekrotik meg. Nincsen baj a Jónásnak, csak kicsit olyan, mint hogyha egy ilyen élőhalott zombi lenne. Máshol úgy hívják ezt, hogy hétfő. Remember, stay in the light or you're done for. Harpers, move up. Okay, cool. You sense a young woman gazing at Moonrise Towers in awe. Perhaps one day she will get to gaze out from atop it, she hopes.
Megint encumbered vagyok, egyelek meg játék. Milyen nehéz nálam. Az alkimista tudszok mi. Van nálam 1000 marhaság. A lámpák mire jók? Nem tudom, sajnos. Ja, majd alkimiával is foglalkozni kell. Always room for more. Az így mi az ott? Azt hittem, hogy egy kő, ami a halálkönyvének a kinyitásához kell. Oké. Érkezik egy csomó common cucc, minden erre. Ja, mert fákja van nálam, jó. Ami leesett. Még gond, én vagyok a hülye. Valaki kitért egy Potion of Healing-et. Ilyen kedves. A hullánál valami info nincs. Tök érdekes lenne, ha a rópot mondjuk föl lehetne arra használni, hogy bizonyos helyekre lemász. Tehát, hogy mondjuk úgy érhetnél el bizonyos zónákat, hogy mondjuk rópot leraksz oda. Vagy lehet, hogy úgy lehet elérni bizonyos zónákat, csak én nem vettem észre. Hol küldtem úgy minket? Reach the last light. Cool. I will do so. This grave is a mess. Probably an animal's doing. Ellie May, my light, my hope, my joy. Na jó, nézzük meg, hogy ez itt micsoda ez itt. Egy ilyen démonikus idéző valamit csinálsz, nekromanta vagy mi van veled? Speak with the dead van. Where lies your guilt? The waning moon. Hopp. Na jó, ki a fene vagy te? Tudok lehet kereskedni. Semmi érdekes nincsen nála, hogy látom. Azt mondja... You walk in the darkness unafraid. How curious. Miért kéne félnem? Nagyon jó, madár is beszél velünk. A fair point. Perhaps this one could assist us. The murdered lie silent. The raven asks, will you be their voice? She is not the victim. Nay, she is the perpetrator. This woman tended a bar where she took her patrons, her friends, into her confidence. Promised their secrets were safe with her. Yet she turned their words into knives and stabbed them in the back. They died because of her. And to this day, her victims lie unavenged.
Death is not the end, merely another beginning. I seek a record of this one's crimes. Through it, I can summon her spirit and force her to face trial for her crime. My reasons are of no consequence. Your soul sparks with justice. Én vagyok a Justice. This is your chance to bring a murderer to justice, to avenge her victims. Will you take it? I thank you, as do those who died by her words. Go to the distillery, the one she calls the Waning Moon. Értem. Szuper. Ó, hullákok. The Dark Lady shields me. I can feel it. The corpse regards you lifelessly. Azt mondja... Last light, Isabel. Scouting, seeking, gaps in cultist defense. Akkor a kultisták csinálták volna azt az átkot, ami szétrasztotta az egész helyet védelemként? Caravan to Moonroy's towers. No last light. Igen, azt már tudtam. Mit történt vele? No escape. The spells Jó. Nem tudom, valamilyen karaván az, ami tudja, hogyan kell távol tartani magunktól az árnyékot. The Shadow-t. De igazából, hogy hogyan kell távol tartani magunktól a Shadow-t, az teljesen egyszerű. Fogjuk magunkat, és adjuk, hogy... Pillanat. Kérdéseim vannak. Mi a pékem lát itt? Valami spotol minket. Something over there. Very well. Ó! Ó, féltem egy csomó persze. Hát, te meg mi a getva vagy? We go here. We go here. More here. Okay. Ah. Love him of a lecherous lich. No. Thou bandy-legged brindlehole. Too dark. Az vagy too dark? Dehogy is. Jó sokan vagytok egy ez. Az level 6-os? Ó, értem. Hát ez nagyon jó. Megexaminálom őket. Mit tudtok ti? Necrotic resistek vagytok. Needle burst, mi ez? Explode in a needle burst upon dying. Tehát ha milliben vagyok vele, akkor fölrobban. Great.
Ez Superior Dark Vision. Nagyon jó. Szuper. Oké. Erre. Elfelé. Jó, klerik. Azt mondja, hogy... Jó. Kövikörbe lakok ide egy táncoló késeket. Nem össze fognak gyűlni az arcok itt kb. Ezen a környéken. Ja. Ajaj, ő csak sétált. Van egy kis gondunk. Van egy nagy adag gondunk, pontosítom a történetet. Oké, akkor ja, Bard. Wonder if the gods are watching me. For a sudden demise. Misszeppel ki tudunk jönni. Bye! Fuck yes. Persze, hogy leszévelted a Hunger of hadárt. Hogy ne szévelted volna te is a Hunger of hadárt? Beszólok a füledbe. Udál. Ő is meghalt. Nagyon jó. And well, in it. Szuper, az azt jelenti, hogy most már a növényekre is figyelnem kell magam körül. Cool. Meddig van még fent a Hunger of hadárom? Jó, közben ránézek erre az alchemy poncs témára, mert kezd irritáló lenni a dolog.
Szuper. A potions. Greater healing potion. Csak egyet craftolni belőle. Oké. És akkor... Na, ti srácok, ti mentek, van valami? Szerencsére legalább egymást is sebzik a robbanással. Jaj, édes... Oké, viszont ez azt jelenti, hogy most már bárhol ilyen plusz izét látunk, spotolást, akkor lehetnek növények. Örülök neki, hogy az erdő is meg akar támadni. Ez az élet célom, az erdő is meg tudja. Az lesz, hogy kezd nagyon elegem lenni, szóval innentől idáig ezt kivesz. Ez a kettő marad, az a Hunter az marad, az artifakt az marad, ezek maradnak. Ketten, ők, az artifakt, más. Tudom, mi kell még. Az ásóm. Meg a fákja. Majd véletlenül. Ja. Igazából volt közel, hogy ezt elküldöm a francba. Anything of use? Bet I can crack that open. Oké, és írd a what? Szuper. Ugye az, ahol találkoztam alapvetően a harperekkel, azok ott voltak fent. Oké. That dead bird's been corrupted by the shadows. Would be wise to leave it alone. Lekrittel a madár! Megvernek a madarak! Az egyes szintű rémenek nagyon vernek! Segítség! Hiszen 5-öt sebez nekrotikba. Add, elég lesz, uram! Na jó. Föltököltem a madarakat. Mit tettem? Azt mondja, ez, ide. Az utolsó madár. Ó, te. Swords meet sorcery. Critical miss! Excellent choice. Megvertek a madarak. Oda jöttek, azt úgy agyon vertek, mint a szemetet. Take you. Take you.
to press ahead. Soldier. Harmadik emufor. Let's get going. That should work. Can't keep me out. Harmadik emu háború, igen. How much further can I go? Ugyanúgy XP-vel. No, nem jól olyan rosszul. Oké, This place is protected. Must be the refuge the harpers spoke of. szuper. Akkor most már elmentek a campbe. Láda. Jó. Szuper. Mi? Oké, szóval... You there! Step forward and keep your hands off your weapons. Nyugodj már meg! He's with me. Aha! Nem tudom, hogy honnan kijöttél elő, de veled vagyok. Jahira! A pajzsodot... Ismerek én téged valahonnan? Eléggé Neverwinter Nights-os karakternek nézel ki valamiért. Nem tudom miért, mindegy. Ugyan nézzünk egymásra? Szuper. It seems tales of my clemency have been greatly exaggerated. You have not experienced my hatred, stranger. Not yet, at least. This is why we're here, you see. It is a curious creature that hides all manner of secrets. But if there's one thing that we know, it's that it knows its own kind. You should never have come here, true soul. He's the one who protected the Emerald Grove. Yep. A srác a legklasszosabb a világon. Standing. Not so bad to hang around with either. Saved two of my friends. One from a harpy and one from a mad druid with a snake. Didn't make a fuss about thieving either. I pretty much trust him with my life. A true soul with a mind of his own? How is that possible? Nem tudom, imádom magamat. Egy hős vagyok. No,
Pillanatnyi szünetet tartunk, megint. Egy másodpercre eltűnök, megint elszaladok WC-re. Túl sokat ittam.
Ja, anyám. Elnézést mindenkitől. Ez egy hosszabb szünet lett, mint ahogy terveztem. Szóval... megmutassuk-e neked az artefaktot, vagy nem? Igazából azért nem mutatnám meg neki, mert... Shadowheartnak nem örülne. De ezek mindig egy szar válasz. Azért nem szólok meg. What in the hell is that thing? I have no idea. More or less. Congratulations. You've earned yourself the benefit of the doubt. Super. Hear me, Harpers. All clear. At ease. I'll not pretend to understand what that artifact is. But I'm old and wise enough to recognize a sliver of hope when it crawls out of the dark. Tell me, why have you come here? Azért, mert azt mondták, hogy ide kell mennem. I am here on holiday. You're just in time for happy hour. There's food in the inn over there. Beds too if you require rest. Aloe oil in the cupboard, in case the vines gave you a rash. Settle in. Then come join me for a drink. You may just be the godsend we've been praying for. Nagyon jól tudok zenélni. Mi van, klak-klak? Oh my god, soldier. That's Jaheira. The Jaheira. Igen. Don't you know the whole story? Years ago, over a century, Jaheira was part of a group that saved Baldur's Gate. Nem, az régi Baldur's Gate sztorikban volt. Trying to plunge the city into war. My Egy mum vagy used to tell us kettő. stories about them. Egy vagy The kettő. legends who protected the city from evil. Hú, de régen játszottam az egyet és a kettőt. Adamant. Tough. I've told myself those stories 1,000 times since. I never thought I'd meet Jaheira. She's a hero, and I was always some outer city kid. Can't believe she wants to talk to us about working together. What a day! Örülök, hogy jól érzed magadat. Ez egy pozitív dolog. I expected a find lurking in this cursed gloom. It certainly wasn't this. Glimmer of hope amidst the darkness. Na, azt mondják, hogy jövünk eladni a dolgaimat. Szóval, hol van a ládám? Halló, voló! Valaki vízben áll. Miért ezt a vízbe? Hülye vagy? Nem foglalkozok vele. Szép fura! Oké. Type. A csoportosítás az nem a legjobb amúgy a játéknak. Ez, amit megfigyeltem, hogy nem annyira jól csinálja ezeket a dolgokat. Azt mondja... Type. Inventory management a játékban tökéletes. Tudom, hogy erre vágyik mindenki az adásban. Jó, a szarót eladjuk. Igazából... Nem kell. Meg ők nem kellenek. Jöhetnek. Hát... Nagyon encumbered vagyok, nem baj. De... Still breathing, despite everything. Azt mondom, hogy...
Üdv, mízkerek. Ezt adom a kedvenc vámpíjomnak. Ezt. Ezeket is el lehet adni. Oké. Ez veled cica. Milyen helyzet? Az lesz, hogy Hézel, Shadow hátik is maradj itthon. Neki kicserélem a páncélját, mivel azt a kis sapkát. Itt vagánykodhasson a sötét elf cuccaival. Well, my day just improved. Did you want something? Rings a bell? Why? Találtam neked egy virágot, meg egy macskát, amitől nem látok semmit. Milyen opció? Hogy tudsz megállni pont a beszélgetési opcióim előtt? Egyen meg a kis tökfejedet. Ne, kérlek, menj odébb. Macskája a virágnak. Mi ez? I just happened... Mit? Ez az... You didn't pick that by hand, did you? They're deadly poisonous. Joking. They're safe. And beautiful. Olyan retardált humorod van, mint nekem. I don't have anything to give you in return, I'm afraid. We'll see. Give me a while to put my imagination to work. Very serious of you. But go ahead. Well, I'd be lying if I said I hadn't been dwelling on becoming a dark justiciar. Perhaps seeing the power of Shah unleashed on that land is keeping the thought in my mind. But don't worry. I still have plenty of room for you in both mind and heart. Super, If you're sure. Fine. Jó. Adni. Aztán... Téged felszedlek. Yes. My sweet, I'll come to you tonight. And this time, later on, when we are at rest, I will eat you right up. Just enough to give me... Lead on. Jó, akkor... Ez oda át. Ez ide át. Keep a blade close. No one stopped me yet. Yes. Oh, darling, I'm hurt. It sounds... Dream in red. Dream in No red. traps, please. Feltem egy anti... Van egy növény. Kéne legyen nálam egy növény. Hát itt van bent. Még mindig világítok. Nem látom, hogy hol van nálam az a cucc. Na jó. Stock up while you can. I only hope I've brought enough to see us through. Jó, na azt mondja, ez nem kell nekem, ez nem kell nekem. Ezek se kellenek nekem.
Szuper. Take care now. Még mindig világítok. Jó, type. De bent kell legyen. Ez egy kék virág volt, ha jól emlékszem. Mi adja ezt? Tudom, hogy Send to Camp. Nem, még mindig ugyanúgy világítok. Send to Camp. Send to Camp. What the what? Tuszur Flower Anti-Magic Field. Hát hogy? Okay, Send to Camp. Oké. Ugyantól idáig. Ezt nem lehet elküldeni. Okay. Send to Camp. Innentől idáig. Send to Camp. Mi van? Hello játék? Thanks. Mi? Let's move. Wonder if the gods are Can't cast spell. Oké. De miért nem tudok spellt castolni? Te takony. Open up. Fizikailag nem lehet nálam a cucc. Nagyon nem biztos, ez beglitchelt mondjuk. Seems like a good moment to talk. If you're all right by Jahira, you're all right by me. Yeah. Neked healing potionod van. Csak ilyen healing potionod van, egyelek meg, ez mit csinál? You gain one level 1 spells or shield of the devil. Ez viszont jó.
A papunk tudja használni, neki ez fasza. Ugye a Grand Resistance to Fire Damage. Az annyira nem jó. A Row of Dragon Slaying, az annyira nem érdekel. Shield Spell, Protection. Two weapon fighting, when you make an attack with an offhand weapon, you can add the ability modify to the damage of the attack. Ez igazából a Astarionnak lenne jó. Armor class, successful saving throw against... nem. Nem. Medium armor, de nem volt a izét hozzá. Light. Ez monknak néz ki. D12+1. Plusz 2-es fegyver. 2D6-ot cserélnénk le, D12+2-re, ugye? Making your first attack on the round, you can... most tudja. Roll of Blight. Az kemény, ez erőteljes spellnek néz ki. Megveszünk gyorsan. Azt mondom, hogy barter. Take care now. Szuper. Rakjam be. És egyik ezt a Shadow Heartot. Shadow Heart, gyere velem, hol vagy? Nem, azt a Leon. Két egykezes fegyverrel harcolunk, akkor frankó lenne az a részlet. So, all right. Jó, és akkor type. Igazából te. Kidobom te. Type. Átmehet neked. Mehet a kembe. Átmehet neked. És miért van még mindig rajtam a Flowernek a vacka? De tényleg játék. Mi? Ready and willing. Mindenkibe kéne lépnem, vagy mi? Nem tudom összehúzni type-t. Nem tudom, mi történik. De nem csak ez a bajom, hanem hogy oké, hogy nem látom, de akkor mindig nézzük az alchemyben. Oké. Ez elég szuper. De azt nem értem, hogy elméletileg, hogyha kivenném, itt nem is látom. Mindjárt rákeresek. Tudok azt olyat csinálni. Megnyitok mindenkit. Inventory és mi a túró ez rajtam? Nem is létezik ez a cucc. Jó, nyomok egy mentést és mindjárt újraindítom a gémet, egy pillanat, srácok.
Izolett kerek macska. Igen, te vagy a kerek macska. Te csináltál valamit? Tudjak kasztolni a játékban? Nyomtál anti-magic fieldet rám? Nem boldog lennék tőle, ha a macska csinált volna valamit, de nem ő volt. Értelműen. Még mindig rajtam lesz az effekt, utána visszatöltünk, és nem fogom látni az inventorimban a világot, nem tudok rákeresni online, hogy ez valami bug, glitch, effekt, el kell mennem aludni, vagy hogy így mi akaszthatja ezt ki, mert ez nem túlságosan vicces. Tehát elméletileg ott kéne lenni a világnak az inventorimban. De nincs itt! Kulcsoknál akkor. Kulcsoknál sincs. Hogyan lehetséges ez? De itt nincs. Egy kék virágnak kell lennie, és itt nincsen ilyenem. Kiosztod az Underdarkból a virágot. Igen, kihoztam az Underdarkból a virágot, de eddig benne volt tehát eddig itt volt bent a chestben. Hát itt volt a chestben, és eddig semmi gond nem volt vele. Amikor a chest mellett álltam, akkor beadta, hogy nem tudom használni, azt ennyi. Ez egy vicc, ugye? És erre nincs is megoldás, konkrétan nem vissza kell töltsem magamat. Két órával ezelőttre. Szar ez. Jó. Megvan a megoldás. Látosan jó lesz. Azt mondja Leave Camp. Szuper lesz. Kijövünk erre. És úgy lesz, hogy azt mondjuk, hogy egy pillanat. Húzd már innen ki, légy szíves, Ruined Battlefield a
Végbe. Van nálad ilyen tekercs? Van, nagyon jó, akkor ezt itt szétszedjük. Nem, exit turn base. Emlem exit turn base. Igen, jaj, ne! Necrotic damage-et kapok, ne! Hát, hogy meg fogunk halni. Ó, ne! Állj már meg! 8, 16. Ez az 18. Nagyon kaptam 50 XP-t, mert elolvad a képen. Aha, szuper. Hogy tudom a sérülést itt innentől kezdve? Ha? Szuper. Nem, zombi vagyok. Ha! Kaptam akkor Light of Fate-et, fanyi. Ki? Légy szíves, menjél be turn-based módba, köszönöm szépen. Szedőd föl. Így van, húzzá oda-vissza. No one stopped me yet. At the ready. Jó, nem érdekel. Jó, szóval... Never a dull moment. Visszaszedtük a dolgokat. Still breathing, despite everything. Szuper. A long way to go still. Take you. I need to hold on. Take you. Aha. Take you. Take you. I've got a long road ahead. Moving ahead. Igen, ha meghal valaki, akkor megjavul. Ja, akkor. Sounds like a good moment to talk. If you're all right by Jahira, you're all right by me. Cheeky. What? Jó, kaptunk egy supply packet. Oké, szóval... Hey! That's close enough. Artifact or no, give it a rest, Alfred. We need all the goddamned help we can get. Rescue party. not that you'll give a triple shot damn, but we were ambushed by them bloody cultists. Bastards torched the pigsty we were staying in and made off with the Grand Duke of Baldur's Gate himself. Édes Istenkém, igen. Sure did. For all the good that does us. She's inside. One of the ground floor chambers. Guess you need to be a god's damned counselor to get room and board around here. Te egy eléggé mérges ember vagy. Ó, ott van a kedvenc tiefling kovácsunk. Hello! Looks like that odd ox made it through the shadows. Mint hogyha sok lenne a HP-d, kedves Strange Oxom. 132? Majdnem 2,5-szer annyi, mint a barbáromnak? Nyaha, értem. I thought you'd be in the city by now. We were ambushed by cultists. Half of us were captured. Köszönöm szépen, amúgy Great van a követés, és üdvözlök az neked, és köszönöm szépen az információt. Igen, a halál megevítja, azt írták. Into the belly of the beast. There's something I need to tell you. Well, two things. Good news and... Kérlek. Kezdjük a rossz hírrel. Good news, please, my good man. I only need
One more piece of infernal iron to craft an insulating chamber that can make it possible for Karlach to touch people. Exactly. Oh my god. It's really happening. It's been so long. So come on. Hang on. I think you'll want to hear the bad news too. It'll keep. I have infernal iron to find. Karlach, believe me, this isn't something you should... Let's move. At least let me show you where to look. I'm not sure the infernal iron will still be there, but I can show you a few places of interest. Oké, az lesz, hogy hazamegyünk. Van infernal ironom ám, én egy ügyes infernal iron... Szóval ügyes infernal iron farmoló vagyok. Voló, te kitaláltad közben, hogy mit kell csinálnod? Ugye megkérdezem Volót, hogy ő tudja, hogy mi a stájsz. Mert azt mondta, hogy van terve arra, hogy megmentsen minket. Amit félek, hogy mi lesz a terve, de figyelj Voló! Oh! Quite the cozy setup you have here. I'll just make myself comfortable. Sikerült befejezni a kutatást, de lássuk Voló mit talált ki. Ez biztos, hogy jó lesz. Kérlek, Voló, egyetlen egy kérésem van. Ne vegyél elő egy bárdot és vágd le a fejemet. Research turned up a rather brilliant technique that seems quite actionable. Aha. It's not too deep. Just behind the orbital socket. I could attempt an extraction. I've a needle in my tunic after all. Most ha jól értem, a szemem mögé fogsz Tudod mit, Voló? Csináljuk. A boszorkánynak nem hittem. A démonnak nem hittem, de te az ember vagy, akinek látom a szemében a csillogást, hogy jó lesz. Miért kérdeztem meg? Miért kérdeztem meg? Tudod mit? Volo carefully holds one of your eyes open and begins to prod uncertainly with the needle. The needle finds the gap between eyeball and socket. Volo frowns and begins to push. Pain shoots through your body as the needle snaps on your optic nerve. Az a szemem volt. I have it. The needle seesaws back and forth, plucking the nerve like a harp string. Oh, bother. There's some obstacle in the way. I shall need a more robust implement. Volo carefully withdraws the needle from your eye. Then, reaching into his bag, he produces an ice pick. Arra kértem, hogy ne vágja le a fejemet. Végül is. Volo slowly brings the ice pick closer to your eye. Now, don't move. Cold metal presses against the skin beneath your brow. And then, tap, tap, stab. Do you feel that? Ha! I think we have the blighter on the run. Igen. I agree. It's a feisty critter. Just a little further. Volo tears the pick from your brain with a violent jerk. Your eye plops down into the mud. He pauses, looks down at your eye, and recoils slightly as it sinks into the mud. Való az Isten látjon meg téged! Most félig vak leszek, hogy mi a szar? Mindegy. There appears to be an amount of cosmetic damage. Ami nincs az egyik szemem, erre gondolsz? Yes, quite. Well, there is some mild trauma. Nincs meg az egyik szemem, Voló. I can't help but feel partly responsible. Úgy gondolod, hogy részben hibás vagy? Végülis igazol, az én szemem volt, tehát, hogy... Nagyon jó, kapok egy műszemet. Cool.
Take this. A far superior relic to that old jelly you were chained to. For size. And, it was very nice to have met you. Yes, we did. I'm sure you'll sort out your little brain problem one way or another. Far away from here, if you've a heart. Terribly sorry, my friend. Ta. Mi van a szememmel? Most csak ott szemben fog karakterem járni. Ez a see invisible. Ó, látom láthatatlant. Cool. Való rohadjál fel, hol a szemem? Mindegy. Én felállt eltettem el. How fares the search? Mi világít minden kék, mindegy. Mi világít az kék? Eddig nem világított kéken ez. Well, all right. This shouldn't take long. Same as last time. You'll need to install it yourself. This should do the trick. There. So did it work? Only one way to find out. Az a szerencsé, hogy amúgy tűzálló vagyok én alapból. Thank you. Nagyon jó. Most már nem havadunk el. Mi a hátrány? Mondod, hogy van valami rossz hír. I can't believe it. Thank you, Damon. Thank you so much. It's the least I could do. Before you go, there's something I need to tell you. That engine of yours, it's contained for the moment, but it's just too hot to exist here in the material plane indefinitely. I know you know that, but the thing is, there's a cure. I wasn't making any headway with the mechanics, none at all. The environment here is just too cold to sustain metals like the ones inside you. You have to return to Avernus. For good. Or this thing is going to burn you up from the inside out. And sooner than you think. The minute I set foot back in Avernus, Zarya will force me back into service. I'm not doing her bidding again. I'd rather die. I get that, but don't rule it out. The world just might be better with you in it. Even in Avernus. I won't stop trying to figure out a cure, but at this point, I think we all have to face the inevitable. Okay. Right? All this doom and gloom. I have something far more. Thanks, Damon. Really. You've given me more than... It's been my pleasure. Oké. Miért még beszélek csak pillanat? It's you. What are the odds? So, a makeshift Harper's Fire might not be where I hope to set up shop. But maybe I've got something you... And if you find any interesting materials in need of working, I'm happy. I hesitated to mention this back in the Druid's Grove, for obvious reasons. But when Elturel was dragged into Avernus, I was drafted into a devil's smithy. Mm-hmm. It should have been awful. But infernal metal is like a wild horse. Powerful. I can sense some. Smell it almost. Somewhere in the area.
If you find it, bring it to me. I'll make something incredible. I found this metal. Absolutely. Rare to get your hands on this stuff. There you are. And be careful who you... This is the best day. The best day. Igazad van. I'm so happy for me too. Now I just need to find someone to cuddle up to tonight, and I'll be the happiest woman on the Sword Coast. Listen, I'm never going back. If you said I could die right now, or live 1,000 years in the Hells, I'd choose to go out now with... I don't expect anyone to understand that. But I've been dealt a hand most people don't have to contemplate playing. I want to live too, but not under any circumstances. And for the first time in a decade, there are people I care about all around me. Let me enjoy that. Please. Thanks, soldier. Szuper, mit kaptunk? Rare Heavy Armor. When you hit by a foe within 2 minutes, damage. Hát jó. Send to camp. Hova még Infernal Ironom? Need anything? I found... It's perfect. Need anything? Well... Need anything? I'll be here if you need anything else. Ebben sem csak egy Infernal Iron tud adni? Nekem van Infernal Ironom, ezeket nem jó? A fenét kaptunk, azt mondja a Rare. Medium Armor. Weapon attack deal additional. Ó! Ez tök jó, ez a kesztyű. Ott hagytuk abba, hogy... Mi ez? The Sword of Lifestealing. Hit the target takes... Ez megint egy tök jó rugófegyver. Ez egy baromi jó rugófegyver megint. Ez is jó. Ez 1d10 plusz 1d6. Ugye plusz 1-es fegyó emellett. Tudom mi a baj. Azt mondja go back to camp. Először is az lesz, hogy ezt átadjuk a kedvenc hölgyemnek. A sapkát ez... Igazából ezt átadjuk a campbe. Neked mit van itt? Advantage-el ütünk, vagy 1d4 fire damage, neked mit van? Plusz egy armor class. Mit van? Plusz 2 az armor classhoz. Ugye ez 2d6 plusz 5-öt üt, azzal meg 1d10 plusz 5-öt ütnék, plusz 2-t, plusz 1d4-et, plusz 1d6-ot. Szerintem az jobban megéri. És akkor te pedig kapjál advantage-et, hogyha annyian vannak, ezek már a campbe. Nem kell a pénz. Azért ez átjöhet oda. Azt mondom, hogy itt már egy csoport, gyorsan elkezdi a csoportosítást. Okay. Still alive. So that's progress. Hey. Should mind my step.
összeszedem a pénzt. És szerintem az lesz, hogy van a pénzem. Leave camp. Állj meg. Need anything? Nem lehet az Infernal Iron-nal semmit csináltatni vele. A fene a fejét. Ez mondjuk elég durva. Resist fire, resist cold damage. I'm gonna take that. Plusz 2 strength, up to 23, de mínusz 1 int és mínusz 1 wisdom. Ez a fegyver. Az, hogy föl tudnánk vinni az erőnket, ugye 22-ig vele, az plusz 6-os lenne, ugye? Az plusz 7, D10 plusz 7. Az a gond azzal a plusz 2-vel, hogy igazából az csak annyit csinál, hogy ugye plusz 1 helyett plusz 2-nek számít a fegyver. Hogyha ez nem egy Graceford lenne, az talán, de így nem. Ezt megnézzük még. Kell 15-ös. No. I'll be here if you need it. Azt nézzük már meg, hogy optimamente resistet. Van. Hát menni ide. Van neked. Ez 21. Vissza 23-ja. Annyival nem kevesebb. Egykezes mi? Te tudsz két? Az versatile. Igen, mert ha két kézzel fogom, akkor not proficient with Warhammer. What? Tehát azt tudom ki, hogy not proficient with Warhammer. Mondom, mit tudok, barbárom nem tud csatakalapásot használni? Hogy? Az hogy csinálta a játék? Send to camp. Cool. És type. Per. Jó. Eladott neked még egy ilyet. Ez cool nálam. Szuper. Akkor azt mondja, hogy egyelőre ide bent lecserélem ezt a kardra. Majd kicserélem, hogyha itt megyünk kifelé. Tudok lootolgatni ide bent. Gondolom én nem lesz itt sok minden benne. Hát tudunk összedni lootnak valót. Jó, mi van itt hátrafelé? Jó. Itt el lehet menni a víz alá, ott vannak csapdák. Oké. Van egy partrész. Be lehet menni gyűjtögetni ládákat, meg minden. Jó, ugye beszélgessünk bent egy sort. Megnézzük, hogy szuperál az a kard. Oké. Hello, Metis! Welcome to our humble... Wait, are you Karlak? A lot of us were in Avernus. We saw you fighting. You were so good. Well, yeah, I guess I was. I mean,
You should avoid fighting for devils if you can. But if you can't, it helps to have a good right hook. I saw you lay out a Moor demon in 2 hits. Bam! Bam! We were all like, whoa! How'd you learn to fight like that? Had to. Life didn't pull any punches. It was up to me to learn to take a hit and deal one back. I've been tossed around a lot too. I want to learn how to fight back too. From the look of things, you've got your wits about you. A clever mind and a bit of style will take you a long way. Pontosan. Those, Good. and you may Teljesen find jól you never mondtad. need to use your fists at all. In that case, want to buy a lucky ring I found? Ah! Nice try, Shorty. Keep it up, though, and you'll be scamming with the greats in no time. Sorry, soldier. Premium check it out. We've gone legitimate, and Mole put me in charge. I'm not supposed to mention it to anyone. But I do. What does it look like? What does it open? What treasures await behind its lock? That's for what Mole gave it to me, and said I shouldn't let it go to just any old jackaday. Tudod mit? This is a valuable piece, so it's gonna cost a lot. And that is the price isn't changing. Szóval non-negotiable. I will be back with the money. Hurry. Last night's best. Welcome back. Azt mondja... Are you looking for something in particular? I'm alive, ain't I? What's not to like? Mit van? Azt mondja... Cipő plusz egy acrobatics és plusz egy armor class. Let me get that. Thank you. Van még itt. Ring of Infinite Wishes. Ring of Resistance to Ant. Igen! Ring of Being Really Invisible. Oh, zseniális. Máriám, köszönöm azt a cipőt, nagyon szépen köszönöm. Az egy jó kis cipő. Oda. Hát úgy sincsen cipő. Tessék, megoldottuk, hogy visszakapja. Másodperc, amit nem néztem meg. Odaadom az Infinite, mondjuk Karlaknak. Karlak disapprove volt az, hogy nem akarom, hogy a gyerekből egy scammer legyen. Felháborító. Figyelj már, Quartermaster Tali. Van neked valami olyan ami köpeny? Most tudom, hogy köpenyt elfelejtettem szerezni, mi ez? Armor Class és Saving Throw. Tökéletes, köszönöm szépen, nagyon jót beszélgettünk. Erre tovább, oda. Mi azon gondolkozunk, hogy ez a plusz kesztyű, meg ugye a gyűrű egy assassin karakternek azért eléggé jól tudsz vele sebezgetni a gerincébe valakinek. Let's see your wares. Neked esetleg valami nyerőpalást, köpeny? Nincs. Jó. Jó, oké, akkor azt mondjuk, hogy adjuk megint Shadowheartnak, Shadowheart. 22-es AC. Nagyon jó. A 22-es AC-val elégedett vagyok. Egy boldog elégedett emberré váltam. Van egy kilónyi damage reduction is. Oké, te szeretnél nekem valamit mondani. Ceres, Scout. Seems we missed one another at the Grove, but the others told me how you helped us. A pity. You pulled them from one death trap only for me to land them in this one. Hát ez nem túl jó hír. Gone. And more than half the others with him. We were ambushed out in the cursed lands. Cultists of this absolute. Zevlor froze, begged us to surrender, but they were toying with us, making examples. Those of us who cut free just kept running till we found this place. The others, maybe the cult got them. Maybe the curse. Zevlor had hope. It didn't save him. But... Értem, de miért rám haragszol? Itt van Roland. There's another bottle of Arabellan Dry back there.
put it on the bar, then piss off and leave me alone. Jaheira said we should serve drinks, but that we shouldn't serve drunks. Jaheira didn't save your ragged little tail from the cultists. I did. Oh, it's you. I'd recognize that self-righteous tone anywhere. Ez én vagyok. If you're here to save the day again, you're a little late this time. Még nem ment le a nap, szóval az egész napom itt van. Oh, sod off! I'm only here because you helped me and my family. I was ready to cut and run back at the Grove, but you had other ideas. Carl and Leo are taken in by your crap. You convinced them to play hero. Nem, hogy maradjatok együtt. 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 Dead for all I know. Or in the cult's tower with the others who were taken. They're my responsibility. You go save the world. Or your own arse. I will fix this. Yes, that's believable. Okay. Azt mondja... Oh, itt van Rafael. Hello, Rafael. Your move, Maul. You trapped me. I didn't even want to take this one. Kalimshan rules, dear. The first piece touched is the first piece moved. That's garbage. No matter where the night goes, I'm gonna lose it. Then make the sacrifice useful. Guard your Mistra, or come for my Cyric. What's going on here? Look who made it. For once, I saved your butt out there, didn't I? We're square now, Chief. Say, do you play lance ball by any chance? It's my first time playing. Always laid a fine trap for you, Mole. It looks to me like his Cyric could be dethroned. Oké, mit csinál ez? How's that for Kalimshan rules? Brava! Lovely work. I see I was right to make you the offer I did. You will consider it, won't you? What a lovely specimen she is. A blushing apple begging to be plucked. Kétlem, hogy ez ő. Please let me smack this creep. She cheated, of course, but that's half her charm. My favorite kind, ambition. But don't you worry about Moll. It goes without saying she still has the unconditional freedom to choose the only option she has left. Besides, I do enjoy being in this neighborhood again. It has such a rich history of abject tragedy. And tragedy, my friend, well, there's my bread and bloody butter. Come now, you'd have me tell you? Spoil all the... I love to be spoiled. Suffice to say there's ambition, folly, and death aplenty. The rest, well, I'll let you uncover that yourself.
see you. Hol vagy Moll? Hol van Moll? Ott van Moll. Moll, mi a tököm történik? Moll! Fölveszlek, azt elviszlek a hólam alatt. Nice strategy back there. If we put our heads together, I bet you and me could make a tidy stack of coin in Baldur's Gate. But Raphael's offered me a partnership already, and it seems like a sweeter deal than throwing my lot in with you. No, kid. No. You aren't joking. I kind of believe him more now than I did a minute ago. Protection for me and my kids, that's all. Not that it's any of your business. I'm not poking my nose into what Az insightom nem működik. with him. He said he could get me and my gang to Baldur's Gate. I reckon he can do it too. Don't care what your law says. And also, when we get there, I'd be head of the Thieves' Guild. Easy for you to say. You can do what you want, go where you want. My kids need protecting, and I'm gonna protect them. Look, you saved us. Not knocking that. But after you left, now there's no grove, no coin, no one taking us to the city. Maybe I'll make a deal, maybe I won't. But it'll be more. One of the worst things about getting old. Watching kids make the same exact mistakes you Az a baj, nem tud neki azt mondani, hogy adj nekem esélyt arra, hogy megpróbáljam megoldani előbb a problémát, és ha nem jövök vissza, mit tudom én, egy hét múlva, akkor köthetsz vele alkut. He's a hell of a lot smarter than I was at that age. Maybe she'll figure it out. True enough. She'll go far in the city. Jó, akkor valahogy meg kell menteni Molt. Mi van itt? There's so much stuff. Yes, I love stuff. Igazából, hogyha coin kell, akkor azt tudod neked adni. Ott van Counselor, hülye gyerek. Hello? He still won't speak. Just keeps going with the bloody song. Nothing of use on his person. His original writ of duty, signed by Eltan himself. Fella must be one of the very first Flaming Fist. He must know something. We believe the cultists have taken Duke Ravengard to Moonrise Towers. Tudom, oda fogok menni. Ez a Moonrise Tower, ez a helyi, nem tudom én, kult központ. Oda kell menni, ezt meg kell verni mindenkit. I trust you will do everything you can to free the Duke. The Council sent a carrier pigeon with news that the city has been dealing with absolutist attacks. The Steel Watch is holding. I'll request that Lord Gortash send some of them to aid in the fight against Moonrise. The curse won't harm them. Mechanikus, vagy mechanoidok, gólemek. My old boss. The guy who sold me to Zariel. You know the name Gortash, a councillor with considerable influence on Baldurian industry and politics. But he is no lord. Lord Gortash is the man responsible for the creation of the Steel Watch. The Steel Watch are the future of warfare. Gondian automatons that can be sent into battle without risking any lives. Except those of our enemies. Lord Gortash had only completed work on the prototypes,
before Ravengard and I left for Elturol. Aj, teljesen véletlenül. Imádom, hogy valaki egy gyanúsan, teljesen véletlenül, mikor megjött az abszolútok támadása, lett Stillwatch. I'll do my best, but there's every don't count on me and assume no aid is coming. Farewell. Szuper, veled Mizu? Patatonik. Flame color. That's your name, isn't it? Art color? We need you, sir. One of our own's been taken. A Grand Duke. I said could help bring him something that back. could help us bring him back. We found him out in the shadows, just... Az egy csoda, hogy életben van. Nothing survives out there for long. Don't know how he made it, or where he came from. This is no physical ailment. It is a spiritual malaise. The man's mind has been gripped by the Shadowfell. Yet it has not... Én is szeretnék ilyet, hogy csak így... Maybe he was a musician. Music's a powerful source of memories. We might be able to bring him around if we find what he used to play. You notice the distinctive calluses on the man's hands. The kind Engedős. that developed from decades of playing the lute. No idea, I'm afraid. Whoever it is must be someone important to him. He's been saying the same thing over and over, ever since we found him. If you know how to get through to him, don't hesitate. The patient is physically well, but psychologically detached, dissociated from himself. Örülök, hogy a necrotic damage-et leszedtem. Memories will have been stripped away. We need to remind him who he is. Lost in the shadows all this time. He must have left some part of himself behind. Something we can use. This was in his pocket. He doesn't seem to have any reaction to it now, but he held on to it for 100 years anyway. If he does, he isn't sane. Jó. There seems to be some kind of document. This gentleman's pantaloons. So Gortash is a lord now. I'd like to clap eyes on this steel watch. You already know the story. I was Gortash's bodyguard, loyal as they come, when he made the deal with Zariel. She got a test subject for her infernal engine. I never found out what he got. This is the kind of man who gets a title. Authority. Makes me sick. No. But they always seem to get it, don't they? Jó. Szóval neki találnunk kell valamilyen personál effektjét kint a sötétben. He was at the House of Healing. Wonder what he found. Oké, akkor beszéljünk vele. Please, be welcome. Have a drink. Miért? Oké, Kálak, figyelj, mi lenne, ha nem fangirlölnél annyira hátul? Te megölelheted. Yeah. Örül magának. Istenem, egyre cuki vagy te is. Egyenek meg. Egy kis Glad we boldog. drink to your health as well, Garlac. You perceive a faint hint of cloth grass, a herb that is said to elicit the truth. Jahira smiles at you knowingly. It doesn't spoil the taste, if that's what you're wondering. Bottoms up. Well over a century old, and yet it hasn't lost a hint of flavor. Still not quite so sure about you, though.
People tend to lose more than just flavor when illithids get their hands on them. I speak from experience. There's an air about you. Something alien. Láttad a szememet. Say true and do not lie. The parasite is changing you, isn't it? You speak frivolously. I do not believe you grasp the cost of what we're dealing with. Look around you. Good men, good women. Stranded here, 2 feet in the grave. If we're to survive, I have no choice but to trust you. Oké. Értem, hogy úgy adjuk elő, hogy ez a világ nagyobb problémája, ami itt van. Csak szeretném elmondani azt, hogy mindenki megfog egy fákját, összeálltok velem, visszasétálunk 60 métert a tetves kocsmátoktól, és kint vagytok a Shadow Curse-ből. Mindenki! Vissza a Druid Grove-ba. Biztos, hogy nem lesz senki sem boldog tőle, de utána meg tudod gondolni a problémát, vagy nem vagytok veszélyben. Miért nem jó ez? Good. Because I'll cross your heart myself if you break it. I have every reason to be cautious. I've traced people like you. People with parasites in their brains. All the way here from Baldur's Gate. The cult of the Absolute is spreading through the city. Quietly, quickly, and with unsettling deliberation. Késed meg őket. This ancient village, only to be faced with a man we killed and buried over a century ago. Believe me, he was well and truly dead. I locked his corpse in the Thorn Mausoleum myself. He was a Sharan once. Took to building an army of dark justiciars beneath this very village. Alongside the local druids, we made it our business to see him deposed, dead and buried. But he's returned. Not only does General Ketheric Thorm live again, it seems he is no longer mortal. He has become, in fact, invincible. We met him on the road here, commanding an army of the Absolute, intent on destroying Baldur's Gate. I put an arrow through his eye myself, only to watch him pluck it out like a splinter. He healed right in front of me and chased us into the shadows. Things looked hopeless, but experience has taught me that no matter how bleak things look, there's always hope. Oké, egy őszinte dolog. Ez nem sebezhetetlen, hanem regenerálódás. Na most, ha valakit megfogsz, elég mélyen beleteszel savba, hogy folyamatosan marja le a húst és csak a csontjai maradják, akkor hiába regenerál, nem fog visszajönni. Tudom, hogy nem egy megoldás, de középút, középút. Protected by your artifact, you can infiltrate his forces at Moonrise Tower, find out what it is that makes him invincible, so we can strip him of his advantage. Mit szól, hogyha egy csomó filmet hát is leengednék a víz aljára, hogy összeroppantsa a nyomás? Together we assault his tower and put a final end to this blight. Without a cure to your infection, that lifetime might become rather limited. Az nem baj. I promise I will do everything I can to make any cure starts with understanding the disease. Whatever magic Ketheric's using to control these tadpoles, it must be at Moonrise. Reméljük. Until then, hogy nem ő is csak egy bábú. Csak ő a true szól. Before you go, you're not our only secret weapon. Isabel, a faithful cleric of... She cast the moon shield around the inn. She's upstairs in her chambers. Tell her I sent you. And she'll... Oké, akkor beszélünk fönt valakivel. Ott egy cica pillanat. Tudok a cicával beszélni. Okay, hello cica. Hello cica. I want to pet you. I say hiss. Az a hiss. Jó, nem. Mindegy.
Most már mindegy. Kritikális success. Úgy meg lesz ijesztve a macska. Yes, perhaps you're right. Mi történt? Fine. I'd rather die. Oh, okay. I call myself His Majesty. Plenty of pointless banging about. The only highlight was when the cleric here promised me a bit of milk that is yet to materialize. My conclusion? She's a liar. Undorító. It was quite straightforward. I slinked. Annyira sajnálom, hogy nem akarsz a kempenbe jönni. Miért nem tudom fölvenni a macskát és elfutni vele? Föl akarom venni a macskát és el akarok futni a macskával. Miért nem tehetem ezt, cica? Na jó. Komolyan kell venni a játékot, ez egy komoly játék. Mi ez? Ja. Azt világítint, akkor jól láttam. Halló! Ide küldtek hozzád. Hello! Most a tükörbe szívod be az energiát, vagy a tükörből szívod? Nem értem, hogy működik ez. Cső, Izabel! Halló! Ott a hód. Hód. Evért kölök föl. De. I didn't realize I had an audience. Ez hogy? Neked pihenned kéne itthon. Rosszul csinálod ezt a pihenés témát. I'm Isabel. Pleased to meet you. Hello! Myself and Our Lady are doing what we can to hold the line. I hear you and your tadpole will be our offense. Free from the Absolute's influence. Yet it's almost too good to be true. But I'd be a poor cleric indeed not to avail of a blessing. Persze. One. Let me guess. Emetek van is jogot hozzá. Ha minden igaz. Örülök, hogy Sának a papját is meg tudod áldani. Nem tudom, hogyan. falls uneasily over your tainted body. You can't help but dream. To kill her would destroy all of last light. You yearn for it so deeply. Perfect. It'll make you immune to the lesser effects of the shadow curse, which will get you closer to the towers. But there are places it won't help. Places where the curse is darker, stronger. The cultists are able to traverse even the deepest shadows, though. I don't know how. The Harpers are trying to figure it out. Selûnite magic. Dark Lady, forgive me. Good nose. Like a nasty little terrier. Good luck. And may the Moon Maiden protect you. While you're busy in the towers, I'll be sure to... Wait. Do you hear that? Something's wrong. Is it fallen angel? Hello, Isabel. Marcus, is that you? What's happened to you? I've been blessed. You can be too. Come with me,
and you can hear all about it from Ketherick himself. Mr. Dialógus. Most te neked mondanod kéne valami itt. Mi a pokol történik? Halló? Pillanat, vagy keresek valakit erre. De hol van Ketherick? Én nem látom, hogy Kethericket vár. Itt kéne lennie Kethericknek. Itt kizárlak. Lehet, hogy kint van még mindig, csak nem töltötte be a játék. Jó. Beállunk. Így né. Kicsit vele elállunk innen milliből, mondjuk ide bebújunk a szobába. És behozzuk valahol beszélgetni. Ezt is bezárom. Nem tudjam menekülni, hogyha meg akarom verni. Figyelj már te, Isabella, do you know this man? He's a flaming fist. Or was. Came with the others when we created this haven. And I thank you for your hospitality. True soul, my instructions are clear. Take the girl to Ketherick, alive. What's going on? If you have something to say, say it. Pathetic. The Absolute sees all. Your treachery will be punished. The Absolute. Of course. You can't believe them, Marcus. Ketherick will never give you whatever it is you've been promised. He already has. Time to go, Isabel. Harkolylok? Nem, ezek mi a pékek vagytok ti? With Isabel dead, the whole sanctuary will be flooded with blood. A far finer future than her taken alive. Come along, Isabel. Gyere, hogy a maskámat nem fogják bántani. Jó, szóval, hogy vagyunk itt sorban? Oké, szóval... jó, szóval az ajtó kinyílt vissza. Well, F. Oké, szóval azzal kezdünk, hogy... Egy szíves húzzák innen? Nem. Franc. Jó, azt mondja... Mi ez? Backbreaker. Strength save. Milyen neked a strength? Gondolom jó magas. 23! Értettem! Jó, akkor csak nyakon fogok csűrni. És az elektronyos sebzés, azt nem kéne ütnöd neked? This weapon deals 1-6 lightning damage, ez a lightning immune, vagy mi a fene van? Nem nincs. Vagy nem csak lightning damage-et? Still breathing, despite everything. Okay. This'll be me. Look at the dog. Custodus discharge. You'll make excellent fertilizer. Outflank, outsmart.
Meg Shadowheart nem volt. Fölhílelte magát. Jó, akkor nektek van valami speckótok? Poison Immune. Jó. Azt mondjuk Cleric. Radiant Damage. Jó. Neki elvéti az Athletics-et. Örülök, hogy mindenen eltalálod. Az aztán gyönyörű volt. Annyi műsz elég lesz amúgy. Ennyi az AC-t. 17, azt ennyit mellé ütöttem. Ez kisebb tömeg. Miért ez? Ott van bent. Nem nincsen bent. Jó, hát akkor most az van viszont, hogy... Figyú, te menj innen el. Te is menj innen el. Nagyon jó, és akkor átállunk ide. És kiabálunk egyet mérgesen. Oké. Te egy pöcs vagy? Te átállunk elé Mélibe. Oké. Oké, akkor... Mindjárt ráhírlek. Nem menj ki, Izabel, nem tudom, hogy mi lesz a kivészolat, hogy meghalsz. Oké. Idébb jövünk. Fogok beblokkolni. Jó, sikerült Izabelt kitolni a Vampire Touchból. Jó, eddig nem volt kombatban. Áú. Én tudnám értéken meg tudnak ölni 3-an egy darabot. Oké. Egy. Még egyet. Még egyet. Miss. Bikidi-bikidi. Nem, mellé bikidi-bikidi. Oké, most be tudjuk fejezni majd. Szuper.
Azt a lenti Wind Horrort nem akarjátok megölni se? Nyolcan ütik. Hello. Mi a helyzet önnel, Miss Kerek? Szeretnék információt kapni arról, hogy ön miért kerek. Erről nincsen információja, hát ez szörnyű. Hát Roland lehet, hogy meg fog halni. Az a nagy igazság. Azt imádom, hogy az egész alsó szint oda lent öljön. Csak sikerül ez, vagy mi történik? Handy. There's an illicit parasite in that corpse. You should take a look. Okay. Isabel, are you all right? I'm fine. Marcus has been with us since the start. They've been tracking us this whole time. And that was no random attack. You were the target, Isabel. They know how important you are. But they don't know about you. Ketherick will strike again. We need you to strike first. Discover the source of his invulnerability. Make him mortal so we can make him bleed. Good luck. We're in more danger than I knew. If something happens to me, everyone in this inn is dead. Like that. Why does a man like him do anything? Power, spite, some kind of twisted personal morality. I can understand why he'd want me dead. Without me keeping the curse at bay, everyone in this inn, everyone intent on killing him, is dead too. Még jól vagyunk. Mindenki csak fél HP-re került le. I don't know. And I don't want to find out. Now that we have you. Neki a máját akarja megetetni vele megint az emberekkel. Van nálad 4 arany. Wow. No mercy. For Ketherick will have none on you. End this. Jó, szerintem pihenek egyet. Time to get going. Jupikájé. Jó kis májgaluska leves. Köszönöm szépen utasást, Cica. Azt mondja... Nálad valami érdekes? Oké, mutasd... Ne, cica! Ne nyomkodj gombokat, cica! Macska farok van az egész. Lies before me. I pity you. Truly. Viszont a repkedő szarok elvitti a kisrácot. Ami eléggé rossz hír. Roland, neked nincs túl sok HP-d. No, guys. It's fine. Jahira won't even notice we're gone. Even if she did, Mole would do the same for any of us. You know it. But how do we get into Moonrise? We can't fight those shadow things. We could. I beat up those harpies, and they're way scarier than shadows. You know what Mole would hate more than anything? Bad things happening to us. Igaz van, Metis. You've seen what's out there. We wouldn't stand a chance. But it's our job to bring Mole back.
Look at him. He's a proper adventurer. And if we got hurt, Mol would be really mad at us. Fine. But you gotta understand, Mol is family. Bring her back. Honnan van megint egy cica szőröd? Megint loptál a cicáktól? A környéken lévő cicák ki lettek rabolva? Igen. Oké, szóval oda jutottunk el, hogy sikerült túlélni a támadást. Ha a jó ég áldja meg ezt a bandát. Pillanat. Nem tudok speak-viddedelni egyet? Mondja, common items. Just about. We shouldn't hang around too long, though. Which way to the nearest library? May it please, Mistra. Yes. Jaj, hogy tudok elhullával beszélni. Hát, hogy tudunk szerint valami plusz infót. Viszont nem én öltem meg, hanem a varázsló. The corpse regards you lifelessly. Yep. Orders of the General. Absolutes chosen. Outside the inn, buried near graveyard, she found out. Cross cursed lands carry the light. Cica, pontosan beálltál a kérdéseim elé. Olyan mondom, a streamer gépről kell nézem, hogy mit választok? Gyere már vissza, töki! Te kis kerekfenekű macska, te! Gyere már el a monitor elől, kérlek! Márci! Olyan szép és ügyes cica vagy, annyira szeretlek! Most mi a terved? Az meg az egerem, jó? Lementünk, oké, Udály. Azt mondja... Me. Squad capture Ketherick, Thorn, Marcus Falcon, raised in Baldur's Gate. The spell's power wanes. Oké. Azt mondta, hogy itt a temetőben hátul van valami. Can't slow down. The gate was my hunting ground. I might be responsible for some of these. Open up. Might be useful.
Shouldn't hang around too long. Jól csütít hivatkozásokon, remélem jól telik eddig a hétvég és hivatkozásokon a streamhez. Ez jó. Fél, kritikál fél és kritikál fél. Tehát dobtam ennek a játéknak a random szimulátora az néha megolvasztja az idegrendszeremet. You mean to reach Moonrise, and I've orders to help you. The path to the towers is drenched in blackness so deep even a torch cannot quell it. Yet the cultists have found a way to move freely. Whatever this method, you must claim it. A cultist convoy crosses the land as we speak. I've readied an ambush. Say the word, and we fly. As you say, I'll mark your... Don't be long. Hol van az ambush? Right. Oké. Arra nem megyünk. Jön körbenézni más dolgok után. Oké. Azt mondja. No time to rest. Quiet! You could send an elf to sleep. Listen up! At the ready. One can't always be a gentleman. With glee. Let's light them up.
Soldier. Értem, hogy működik. Jó. Tehát a Shocking Bound csak akkor működik, hogyha Eldritch Knighthoz vagy Warlockhoz van Pact of Weaponnel boundolva. Jó. Oké. Erre majd oda kell figyelni akkor. Mindenki nyugodtan álljon benne, az nagyon jó ötlet. Ugye, mivel az koncentráció, ezért más nem tudok föltenni. Viszont téged ki tudlak röhögni. Oké. Akkor nézzük, milyen spelljeink vannak még. Ami érdekes lehet nekünk, az biztos, hogy nem a bocska. Egy darabunk van. Nem. Igazán van semmi érdekes. Mondjuk. Cloud of Daggers. Nagyon jó. Menjünk kiröhögni. 13-ra 9-re kritikál hit. Hármas damage? Ne fogd vissza magad. Immune to lightning damage. Okay. Viszont az egy szomorú hír, hogy nem olvastam végletesen a szöveget, és ezt egy Eldritch Knighthoz kell boundolni. Vagy egy izéhez, egy Weapon Pact-es Warlockhoz. A fene beléd. Ez egészen könnyen ment, szerencsére önmagukat robbantották föl. Viszont akkor... ugrok kembe. Nem meg felveszem ezt a kardot. Don't be shy. All is ash and meat.
do. Gondolom ehhez a ládához van itt a kulcs. Self-immolation. Érdekes. És... én nem tudok oda átmenni. Ez egy ilyen kis zsákutca volt, csak volt benne ez az adag dög. Oké. Jó, ez itt akkor kitakarítva. Ez ahhoz képest amúgy egészen könnyebb. Pillanat. Világ szerencsétlenjét, mit csináltok? Nem tudtak átugrani, vagy mi történik? Bele fog valaki akadni a valamibe. Kérlek, hagyd abba bele a varázs folyton, ne legyek egy idióta? Jó. Not as bad as it could have. With haste. Van egy csomó tiefling hulla, ha jól láttam. Utterly fascinating, unless you happen to be standing on it. What's hiding here? At the ready. Kérlek, ugolj már át! Looking ahead. Átugrás az, amit a karakterek annyira könnyen nem értelmeznek. Mire valaki successful-olta a survival-t. Milyen gyűrűt kaptunk? Egy... megteleport. Dead Git Yankee Warrior. What? She was no fun. All I wanted was to play. Hát ez nagyon jól hangzik. És hogy akartál játszani? Ez a nézők által szedett egyet ki a máját? Nobody beats me at hiding. Will you play with me? Not an ordinary child, but not a spectre either. One part of a greater whole, something ancient and oddly sad. I don't know what you mean. I'm just me. I have a mummy, a daddy, a pet doggy. Not an ordinary child, but not a spectre either. One part of a greater whole. All right. I'll hide, and you seek. Find me, and you win.
Get ready. Still breathing, despite everything. Have to keep going. You weren't supposed to find me. You weren't supposed to win. Good idea. You're smarter than some playmates I've had. They always tried to leave before I was done with them. Try to find me again, but my family will be looking for you at the same time, so don't get caught. Such an undignified position to find oneself in. This is no fun at all. Come on, let's go. Sneak, sneak. My faith protects me. Let's step softly. What now? Mondja, Mami! Daddy! Strongest daddy ever, best mommy ever. Well, isn't that just great? Mondom. Direct me. The visage fit to the letter right. Out of vile oblivion. Life drain. Jaj, de jó! Survival is all that matters. Best be on my way. I speak, they burn. I won't give in. Wonder if the gods are watching me. Let's cook with fire, baby. Need to learn the hard way. Nothing will stand in my way. I don't fancy their chances. Komoly. Ez, hogy lesz évet, köcs. Immune to prone. Ott van? What now? Have to keep going. What's this? You're not gonna like this, mate. Can't give up now. Breathe deep and move. Something good here. I hope. Nem tudom, hogy mi fog következni, mert a srácok most legyöttük el a családját, lehet, hogy nem lesz a legboldogabb.
Nem is értem, miért ne lenne boldog. Ott a dogó is. I win! I always win, and you did better than most, though, so I'll let you go. Here. I won fair and go on! Jó. Jó lett volna az első helyet megnyerni. Tehát ez van. Viszont szintet léptünk. Amivel megnyitjuk a 4-es szintű spelljeinket, ha minden igaz. Ahogy van. Nézzük, mit kapunk. Azt mondja a Konfúciuszt, egy Dimension Door-t, Freedom of Movement-et, a Greater Invisibility-t, Polymorphot. Teleport yourself from the light to the place you can see. The ally cannot be larger than medium. Jó lesz ez. Életes. A Vizárdó is megkapja a 4-es szintű spelljeit. És kiválasztunk a 2 darab spellt. Na jó. Igen, sajnos ezt kidobtam. Tehát egy Ice Stormot fölveszünk. A szuper tentaklékek. Igen. Na te mit kaptál? Feral Instrig. Plusz 3 minisét, és nem lehet meg-surprise-olni minket. Ez az unsurprise-ből váltunk. És te megkapod a 4-es szintű spelljét, azt hiszem. Igen, megkaptuk a bounce spellként a Freedom of Movement-et. Stone Skint. Idézzünk. Nem. Evans? Go away. You go away. És akkor mielőtt bármit csinálnánk. Still alive. Super. Jó. Hát jó lett volna, hogyha kicsit jobban összehozzuk a dolgokat, de hát azért mindent nem lehet. Ez pillanat. Ott a quest, akkor meg erre eljövünk. Itt vannak a tieflingek.
very end. Világ összes investigation-jét bebuktam. Senki nem látott semmit, az egész csapatom vak. Konkrétan, hogy mentünk és nyomozás! Az a gyengéknek való. Nyomozni, meg rájönni dolgokra. I'll give it a shot. Egyetlen egy halott kultista. Közben meg ennyien verték oda magukat. Az investigation olyan jól ment, hogy azt tudom, mi történt. Need a word. I sold a pair of boots to that traitor. Can't believe it. Gondolom ezek a következő szintű spellek lesznek majd? Black and Summer Green Dye. Ez nem hangzik rossznak. Black Dye. Black and Azure Dye. Lavender. Szabol meg. Ja, nem lesz elég. Maradt 4000-ünk. Take care now. Hát, ja. Igen, volt 10.000-ünk. Ennyi volt, megvettük a következő szintre kellő spelleket, amit ugye 2 cím múlva kap majd meg Gale, az is igaz. De akkor is így, konkrétan nem marad semmi pénzünk, te mit csinálsz? Mindegy. Nem fontos. Let's see. Ez megint egy nem rossz tudsz amúgy. Mail. Na plusz 2-es sajnos csak. Úgy egy full plate plusz 2-es lehet, hogy el tudnék fogadni. D10, D10 1. Most egy köpenyet nem kaptál.
Köpenykét nem kapott ő sem. I'll be here if you need. Esetleg bent a csodálatos kereskedő srác, hát ha neki lenne mondjuk még egy cipője, ami plusz egy AC-t ad. Egy jó plusz egy AC-s cipő. Mom can be cranky and mean, but she looks after us. So, stock up, all right? You got the coin this time? Tudod mit? Are you serious? Thanks so... Mom can be cranky and mean, but she looks after us. So, stock up, all right? Because you need all the help you can get to bring her home. Pleasure. Azon gondolkozok, hogy ha adtuk volna neki a pénzt először, akkor vajon Mól azt mondta volna, hogy van elég pénzünk. Mert ugye azt mondta, hogy nincs elég pénzük alapvetően, viszont vajon, hogyha odaadjuk nekik a pénzt előtte, akkor mondta volna azt, hogy nincs elég pénzük. Erre mondjuk gondoltam volna hamarabb is. Valóban jó lenne, ha gondolkoznék néha. Ebben a játékban lehet segítene, ha nem lennék egy idióta. Life drain. Until long rest. Life drain until... Az életszívós mutyi fejeteket, itt tökök! Meg azt... Leszívják az életemet. Olyan mondom. Mi? What's in here? Itt van egy láda. Ott van a láda. Szuper. Mielőtt a ládát először itt a... Előtt még azt megnézzük. Itt volt a támadás. Itt van valami oldalt. Igazán van, akkor hát a... Oda bent tudok beszélni a... Ruszul. Oda bent van egyet Ruszul. How the hell? Vissza kell valahogy szereznem a 80 000 pénzt, amit elvesztettem. Elkezdjük újra a személygyűjtögetés. 6000-be került megvenni a spelleket. A gatyámot oda kellett adnom. Az megtanulni megint végtelenbe fog kerülni, az a baj. Oké. Nálad van amúgy valami a fejedben? The corpse regards you lifelessly. Where are you from? A nyakláncot már láttuk. Én is... Hát nem Götna! Those beasts still prowl the eternal night. But at least they're afraid of the fire. Spell. Continual flame. An unquenchable light. Oh, costs a queen's crown worth of ruby dust to summon. The spell's power wanes.
Nagyon jó, sérülő mesztifek. Azt mondja, hogy szuper, ugorjál át oda. Hogy? Akartak ijeszteni? Áú! Egy akció volt, az egy akció volt, oké. Ott áll. Oké. Need to stay focused. Poor fucker. Plusz egy D4 sebzés az árnyék lények ellen. Az a gond, hogy megint kezdek kifogyni a spellslotokból. Menjünk el a ládánkért. Ne fuss be! Menjünk haza. Úr. A tök kalászok ezek. Mi vagytok ti? Humanoid. A fenék ezek. Oké. Under their noses. Azt a kritikám is nagyon szereti dobni a játék. Jaj ne, le vagyunk garotolva. Ó, te raklap garot, te. Csak azt nem tudok kasztolni. Oh, great.
On my way. Put 'em up. Incoming. Ó, hogy baszódjál meg. Ez nem is koncentráció alapú a garot? Please, mistress. Csak úgy simán működik. Ez rémesen paraszt. Te bunkó! The fool of fools. Moving. Better than nothing. Moving in. No traps, please. Viszont szerintem, mielőtt tovább folytatnánk a szekciót, ami tulajdonképpen itt van, ugye ezzel az ambussal, meg itt egy kicsit körbenéznék, szerintem egy long rest-tel fogom befejezni tulajdonképpen ezt a napot. És Ez mit akarsz? Aludni akartam! Te is csak azért vagy itt, hogy többen legyünk veled. I love this time of year. The dickheads start popping up wherever you look. What do you want, Mizora? Drop the attitude and perk up your ears. You've got a new mission. Absolute's cult has gone and grabbed one of Zariel's assets. A devil. And a powerful one at that. És? They're locked up in the cult's fortress, Moonrise Towers. And you're getting him out. Clause Z, Section 13. Should promised soul refuse obeyance or neglect duty, the pact holder shall cast the promised into Avernus as a lemure. I'll make it simple. Will fails or refuses, and he turns to a thick blob of stink flesh and sinks to Avernus. Now, be a good boy and play fetch, pup, or you'll spend an eternity sizzling in the hells. Mennyi beszélgetni való van. Hello! Azt tudja, mi a helyzet? I feel a connection between us. Like we're two souls walking the same path. Every step we walk trails blood. Killing is an instinct for us. I respect you for that. I would keep the murders in our own camp to a minimum. But otherwise, we're very much on the same page. I just worry that we're not considering all our options when it comes to our uninvited guests. How many people are infected with them, do you think? Hundreds? Thousands? Mondjuk. Inkább And 100. not just goblin trash. There are powerful people in the worm's thrall. Whoever's waiting for us at Moonrise Towers controls it all. But if we can take that control from them, imagine the power we'd... Valamiért úgy érzem, hogy ez nem lesz ilyen egyszerű, hogy csak
elvesztük. Isn't it? Imagine the entire cult under our thumb. I'm just saying, there's an opportunity before us. If we can control the tadpoles, we can keep ourselves safe and enjoy a little world domination on the side. You can't tell me that doesn't sound fun. De it does. I knew I was right about you. It's so good to find a kindred spirit. Of course, this all assumes we live long enough to find this moonrise, but I'm feeling optimistic. Én is. Hát nagyon jól beszélgettünk. Will. Some time to talk. The more bullshit she pours, the more of it I'm forced to swallow. Mizora set me on fiends inside and outside the hells. She's never ordered a rescue. Gods. She makes a mockery of everything the blade stands for. Van egy problémám. Van egy problémám. Eddig, mikor megjelent a csaj, akkor normálisan nézett ki. Most, mikor megjelent a csaj, ilyen vöröses volt az alakja. Nem tudom, hogy miért. You're right, of course. Somewhere there must be a weak link, a loophole. Either we find it, or I'm made a mindless... Nem tudom, mi nem dobtam a perception-emet, de szerintem valami szemétség van a dologban. Amúgy nem értem, mondhatok volna azt, hogy igen, te minket, tehát őt átolvasztotni egy szarkupaccá, de ha neked azt a parancsot adta a te főnököd, hogy őt hozd ki, és mi nem hozzuk ki neked, akkor te is úgy megszapod. Igaz, hogy mi is vesztünk, de te is vesztesz. Ez egy vesztes-vesztes deal. And it means everything to me. Furcsa. Eddig ennél sokkal többet beszélt velünk, és előadta magát. Most olyan furi volt. Mindegy. Then we know our mission. All roads converge at moonrise. I was 11 when the counselor spotted and slayed an assassin who stalked father from the shadows. I was 13 when she brought word of a goblin warband advancing on Rivington. Her keen scouting saved 100 lives that day. The counselor's loyalty to my father is beyond question. She's as steady as Tyr's heartbeat, as upstanding as the Sword Mountains. Father's at Moonrise Towers, and we need to save him. They want violence, they want control, they want Baldur's Gate. Who better than Grand Duke Ravengard to surrender it? Who better than the commander of the Flaming Fist to dismantle its defenses? They will infect him, and the city's guardian will become its ruin, unless we put a stop to it. We can't and we won't. The shadows be damned. Is that so? Maybe that's fear of false accusation I hear in your voice. Whichever is true, I will not stand for more innocent blood being shed in our camp. Yo? God damn it! Why did it have to be Mizora? Why did it have to be Zariel? We're supposed to risk our necks to get one of her assets? What if it's a runaway like me? Or something far worse? I never forget what Will did. Not ever. I'm here because of him. And I'd do just about anything to help him. But devils never lose. Ez nem igaz. Ez baromira nem igaz. Right? Sure, they'll give you a bit of tat here and there. But the house always Nem. A House Always vinelne, akkor nyertek volna az Abysszel, és elfoglalták volna már sokszor ezt a világot, vagy ezt a létsíkot. Nem. A devilek nem mindig nyernek, a devilek gyakran nyernek. Nagy a különbség.
Ott van. Nem tudnék split item. Tessék split. Azt mondja full rest. The voice of the Absolute is strong here, and getting stronger. I don't know how much longer I can resist it. Mi ez a szexi ruha? It's good to see you're making progress. Azt hittem, hogy ilyen páncélban vagy. Are you here to tempt me? You took an unexpected route here. You did a brave thing, saving those people in the grove. Köszönöm. Not everyone would have helped. The hurt runs deeper than she's willing to show you. Yes. Yes, I am. Beneath the resilient veneer, a touch of fragility. She needs comfort. Az álmomból lévő nőt megölelem. Tökéletes. Egy igazi szarkopac vagyok. Nem tudom, tehát hogy így... Amúgy imádom a csajt. A csaj elméletileg képes valahogy megvédeni minket egy Elder Brain-től és az Astral Plane-en létezni, úgyhogy nincsen baja. De én a kint lévő szerencsétlen énekes konfrontálom. Mind. I'm grateful. It just doesn't stop. We are being bombarded by waves of telepathic energy. És az honnan jön? Wave after wave with hardly a breath between them. I almost dare not rest. Each wave a set of orders to the infected. The order for your transformation has been given many times already. I just hope my powers last long enough to see this through. Sleeping in the dark. A kutyi! The dog wags his tail, a small bag clenched between his teeth. Hoztál nekem cuccot! Let me steal it. Megint elfogyott a vérem. He gives in and surrenders his find to you. Talált egy csontot nekünk, köszi kutyi! Egy teljes arany! Olyan biztos kutyi vagy. Nem tudom miért volt egy... Nem tudom, volt talált egy zsákot, amiben egy csont van. De király, hoztál egy szemetest. Egy hős vagy. Te vagy a legjobb kutyi? Jó. Miután beszéltem miután megszívottam a kutyit, és hozott egy csontot. Pillanat. Ezt el tudom dobni neked, és mit csinálsz vele? Nem érdekli a csont. Na jó. Miután rájöttem, hogy a kutyát nem érdekli a csont, ami a legszomorúbb dolog a játékban az egyik, a másik a macskát nem lophattam el. Ennyi lesz már a játék, srácok. Tudtunk a Chapter 1-en, és a Chapter 2-ben vagyunk, és haladunk előre felé. Érdekes, hogy merre felé megyünk. Hogyha valóban az a leírt ember kontrollálja az egészet, az eléggé fura, mert az azt jelenti, hogy ő kontrollál egy Elder Brain-t, tehát... Ő nem pont abban a súlycsoportban játszik, ahol jelenleg a parti van, de remélhetőleg még egy-két szintet össze tudok kalapálni, mielőtt meg kell néznem, hogy ő mennyire boldog attól, hogy én itt vagyok ezen a területen. És köszönöm szépen a figyelmet, mindenki jól érezte magát. Köszönöm szépen a mai követést, a mai visszapokat és a mai itt létet. Találkozunk jövő hét kedden, amikor PD3-mal jövünk. Én láttam, hogy vannak technikai problémák, pár review-t olvastam róla. Remélem, hogy azok megoldódnak, amennyiben nem és nem tudunk vele játszani, akkor újra folytatjuk tovább a Baldur életben egy pillanat. Mikor jön ki az új? Egy másodperc. Egy pillanat türelmet kérek, hogy ez mikor jelenik, vagy már megjelent, csak én vagyok hülye. 26. Szeptember 20-23. Az pont kedd.
Jó. A kedd lehet, hogy egy kicsit máshogy lesz, és korábban fogom kezdeni a streamet, vagy ránézzük a Cyberpunk DLC-re, és akkor egy hosszabb streamet tolok majd kedden. Még kiderül a kedd, azért, hogy egy kicsit ilyen fura lesz. Mert akkor jön a Cyberpunk DLC is, és rá akarok nézni. Nem tudjuk folytatni a karaktert. Nem hiszem, remélem, nem tudom. És csak köszönöm szépen a figyelmet, jószöget kívánok mindenkinek, és aki nem ezek jövő héten kedden, annak további kellemeset kívánok majd jövő hétre. Üzetek srácok, és szevasztok!